Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 6 óra 13 perccel jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani! Sziasztok! Hello Feri! Szeresd a testem, baby! Jó gyerekek! Istenem! Egy jó retronap, gyerekek, egy jó retronap, az mindig jó, úgyhogy elérkezett. Hát pont itt nézegetjük a dalokat, sírunk rajtuk, tényleg. Tehát így végignéztük, hogy mit tudnánk adni. Reggel 10-ig szinte megállás nélkül tudnánk zenélni. Hát és lesz is itt időutazás. Nagyon keményen. Lesz. Az a bajom, hogy össze fogunk veszni egyrészt, mert már, tehát ott tartunk, hogy mondjuk a Hip Hop Boys életműből se tudjuk, hogy mi legyen. Összecsaptak, én a Hegyekbe fönn. Egyértelmű, mindig. Persze, jobb a Hegyekbe fönn, jobb, mint a Megbántottak, persze. A Hegyekbe fönn. Nyik-nyak nyesegeteded, tudod. Ott fekszik a földön, hogy van, nyik-nyak nyesegeted, flik-flak, lekerül a hip-hop, nagyon jó. Igen, retronapunk van ma, ha valaki esetleg nem tudná, ugye ez egy tulajdonképpen most már tényleg a Morning Show-hoz köthető dolog, amikor egy évben tartunk egy magyar retronapot, meg egy külföldit, és mindig ugyanazokat a dalokat. Nem. Kis túlzással. Lehet, hogy lesznek átfedések, de azért van miből mazsolázni. Igen, pont egy éve volt magyar retronapunk, ugye néhány hónappal ezelőtt volt külföldi dalokból összeállított retronap, de hát itt van DJ Bali szettje, megint. Hopszi. Gyerekek, olyan dalok vannak, sírtok rajta. És komolyan mondom. De. Mennyi bakeli? Csak annyit mondok, hogy Cosmix a házban. Splash, tedd fel a kezed, vagy kerozin, gyerekek. Hát olyan szép dolgok vannak itt. Természetesen a Forever Club és a Carpe Diem, hát ezek biztos, hogy nem maradnak itt. Tehát két indulóról van szó, ugye? Az Álomhajó és a Balatoni Nyár, hát ezeket nem lehet kihagyni. De vannak jók. Vannak jók. Ebből körülbelül 4 még külföldi, meg még 4 magyar retronapot meg tudunk tartani. Nehéz lesz kihagyni, nem? Bizony. Nem. Neked ezek semmit nem jelentenek? Dehogy nem, már ne viccelj. Azért nekem is azért nyilván sokat jelentenek. Már is kezdett nőni a hajam ismét. Hát, jó, 7 óra után kapod az első meglepetést. Az csak neked. Igen? 7 óra után kapod az elsőt. Jó? Az azért. Neked szó. Figyeljetek, azt majd tedd fel a fülest a hírek után. Arra azért imádtam azt, amikor annak idején az E-pluszban jöttek be ezek a csajbandák. Tehát, hogy persze. Bestiák, így van, rockerkedés, láncevés, vérivás, persze, de azért, amikor bejöttek a BB évék. De jól néztek ki. Szelevis lányok nagyon jól néztek ki, a bestiák jól néztek ki, jó, csajok nagyon jól néztek. Én nagyon szerettem mindig a Neottanak is az aktuális vokás szekciót, de azért a Baby Sisters azért elég rendben volt. Bizonyám. Úgyhogy retronap van ma, ami azt jelenti, hogy kicsit kevesebbet témázunk, többet zenélünk, de szerintem ezt most senki nem bánja, mert egyszer elindulunk, akkor úgyis mindenki azt akarja, hogy még zenét. Meg mint. Ezt a retronapot töri majd meg egy kicsit Ákos, már nem tudatosan. Nem, elhívtuk, hogy ne legyen olyan jó hangulatot teszi majd. Ezt a jó hangulatot vágja ketté Ákos majd 9 után, de nem hagyjuk sokat mélázni. Jön hozzánk ugye dalpremier, úgyhogy egyetlen egy dal lesz majd, ami kilóg a retronapból, ez pedig ugye Ákos dalpremiere, ez már a Hauberrel együtt? Bizony. Igen, és azért érdekes a dolog, mert csak Ákos jön. Passzol, a Hauberrel nem jön. Várj, már összevesztek? Már most kibékültek gyerekek, erre írja nekem Laci, csak Ákos jön. Hát lehet, a Hauber nem szeret korán kell. Aha. Na mindegy, ahogy úgy volt, hogy mindegy, és Ákos jön. És a fiatal már érted, lehet, hogy már nem indul ugye a motor, mint régen. De 9 után ettől még egy jó vonanzával tudunk indulni. Persze. Mint a retróna. És utána még meghallgatjuk az új dalt. Igen, utána meghallgatjuk, és jó. Akkor 10 előtt még zenélünk egyet-kettőt szerintem. 9 után lesz egy kicsit kivételesen kevesebb zene, mert hogy Ákos a vendégünk, hiszen ő ma van a dalpremiére, és mondtuk, hogy jó, jöjjön. Hát meg ez a régi új munkakapcsolata Auber Zsoltival, ez szerintem tök jó passzol a retronapunkhoz. Tehát tőlük azért mindenki valahol azt várja, hogy újra együtt zenéljenek, újra együtt csináljanak dolgokat. Úgyhogy szerintem passzol. Igen, abszolút. 25 év a Bonanza, 20? Hát, 25, én hallgattam, én általános iskában hallgattam már Bonanzát. Az 1992-ben ballaktam, és én ott Bonanzát hallgattam. Bizony. Csak ott a valami véget ér, meg az időjön a Bonanza, ugye, meg a balatoni nyaralások, hát az erős monumentum, persze, ezek nagy Bonanzas lágerek, az 92-3-4 környékén, hogyne? 5 még talán, és akkor abból lett az Ákos. Azt kérdezted volna, hogy a pokolgép mennyi, akkor tudtam volna mondani, hogy öcsém 30. Igen, tényleg ősszel lesz 30 éves pokolgép. Jövő héten lesz a hatalmas jubileumi koncert. Ne, bocsánat, gyerekek, igen. Semmi baj, nyugodtan. Egy baráti SMS-t hadolvas. Gyári lapzöld ez a papi. Vagy már használtad. A WC-ből hoztam kéztörlő egyébként.
Egy baráti SMS-t hadd osszak meg én a hallgatókkal, nem akarom elvenni a kenyeret, fújd az orrod, most inkább kussoljatok, Zenei Balázs. Na, jó, de jó, nem? Figyelj, de jó, mert várják. De pont azért azt mondja, hogy ne beszélj, mert jó az ele, kell lesz, a muzsika. Lesz, még fél előtt is lesz még valami kis finomság. Ben voltam tegnap a patikában, képzeljétek, egy nagyon érdekes dolgot mondta a patikus, azt mondta, hogy ők se értik. A Pepita patikában, igen. Nem értik, de hogy brutálisan sokan jelentkeznek arcüreges tünetekkel, elfogyott az aszma spréjük, és nem tudják ezt most hova tenni. És az én környezetemben is mindenki újra fújja az orrát, de nem allergiaszerűen, mert nincs szemviszketés, még semmi, hanem én nem tudom, mi van a levegőben, gyerekek. Egy orrüreg megtámadó paci. Én nem, hogy van az, hogy nyáron 30 fokban egyébként azt mondja a patikus, hogy rohamszerűen mennek be az emberek, és viszik ezeket a cuccokat, amik ugye arra jók, hogy az arcüreget. Aha. Már vagy antibiotikum, vagy ilyen mindenféle homeopátiás, vagy csak ilyen gyógynövényes dolog, ami leviszi a bedugult arcüreget, és gyerekek ilyen aszmás ventolinos spréket visznek, és minden felnőtt jön, hogy ömlik az orra is. Nagyon durva egyébként. Én mi a fene van itt? Gyerektől meg felnőttől hallom, hogy akuttá válnak náluk ezek a problémák, és nem hogy nyár egyébként, tehát hogy ebben tökéletesen igazad, nem hogy nyár, hanem gyakorlatilag egész évre áthúzódik. És szinte idézőben függővé válnak ezektől a mindenféle ilyen kis spréktől, meg ilyenektől. A nyári szerintem az a légkondi. Tehát, hogy azt olyan szinten toljuk túl már a légkondizást, mert ugye azt mondják, hogy úgy légkondicionálj, hogy a kinti hőmérséklet alá mondjuk egy 10%-kal mennyi, tehát ha 35 fok van, akkor 32. Na most nálunk mi van? A 35 foknál bedurrantod a légkondit 16-ra. Arra hadd hűtsön rendesen, érted? És akkor van egy 10 fok, és szerintem azt a szervezet nem bírja. Tehát a nyárit azt megértem, hogy ilyenkor most tavasszal mi van, azt nem tudom. De én nem nagyon keveset klímázom, és én annyira meg vagyok fázva, nyilván mondjuk ez a 6 fokos víz nem tett jó, de nem tudok belőle kijönni. Nem tudok kijönni. Egy csomóan nem kapcsolják nem az autójukat. Nem tud belőle kijönni. Nem. Csináljátok már valamit. Na, valaki hozzon már ki belőle. Mondjad? Szóval, hogy egy csomó autó úgy működik, hogy ki lehetne kapcsolni a légkondit, de ugye be van most már, te számmal tudod állítani, hogy 22-t akarsz 24-et, és te beállítod ugyan mondjuk ilyenkor hajnalban, hogy te 23 fokban akarsz bejönni, és azt tudná az autó légkondi nélkül is, mert hogy a külső hőmérséklet még kisebb. De nem azt csinálja a kocsi, hanem bekapcsolja a légkondit. Tehát te már ilyenkor kapod a légkondit úgy, hogy nem is tudsz róla. Uh-huh. Egy csomó, nem tudom, hogy a tiéd milyen, mert egyszer se engedték még be. Ezt nem értettem. Na, de ezt figyelj. Ezt figyeld, kapcsolt ki. Mi magától bekapcsolja? Tehát kapcsolt ki reggel. Kapcsolt ki a légkondit. Igen. Ugyanis te azt gondolod, mondom akkor még egyszer, hogy kint 18 fok van. A kocsiban én 23-at akarok, akkor nem kell a kocsinak légkondizni. Én ezt gondolom, ugye? Te is ezt gondolod. Te csak betekered, hogy 23 gyere fok. Vele. Hadd jöjjön. Ja, értem. De, tarts vele. És a kocsi, az a baj, a kocsi annyira nem gondolkodik, hogy ő be fogja indítani automatikusan, mert minél hamarabb el akarja azt a hőmérsékletet érni. És egy csomó autóban megy a légkondi. Ez nekem egy ilyen autós csávon van. Azért megy, igen, mert a klímagáz szedi le az ablakról is. Tehát, hogyha te hozzányúlsz a vezérléshez, hogy ide fújjon, oda fújjon, akkor ő elvileg klímagáz kezd el fújni, és akkor te ki tud nyomni. Az AC-t, vagy a Echo, vagy mit tudom. Te pont reggel úgy ülsz be, hogy kikelsz a kis ágyadból, elvégzed a dolgaidat, bejössz a kocsiba, és egyből klímát kapsz. Mondjuk abban nincs igazad, hogy a Balázs autója nem gondolkodik, mert ő, ahogy beszáll, megkérdezik. Kis gazdám, mit tudod olyan nazáris hangod még? Talán csak nem a raftingolás ártott meg. Kis gazdám, hova megyünk? Szervizbe? Haza megyünk, kis gazdám, a szervizbe, vagy pedig... Haza megyünk a szervizbe, kis gazdám. Nem, tegnap jöttél ki onnan. Menjünk vissza, kis gazdám. Éreztem megint valami bajt magamon. Óriási. Óriási. Na mindegy. Úgyhogy próbálok meggyógyulni, de nem, még mindig nem tudok magamhoz térni. Hát ki kell tisztítani a klímát az autóban, nem? Most már van ez a rendszeresen az évente kell. Az kötelező. Tessék? Az nem öntisztító a tiéd? Újban nem. Hát újban nem. De már egy évesen már lehetne azt is lassan. Még nincs egy éves, de az kell. Annyi cuccot összeszed. Mit mondtál, hogy? Hát tiédbe, az nem öntisztító klíma? Nem, van valami, igen. Kijön, lezuhajzik és visszamászik. Egy kis gazdán megtisztítottam magam. Nem van valami spray vagy spray, amit így befújsz, és akkor az elvileg jó, de nem tudom. És az ártablakoknál elkezdett keringetni, nálunk a sógorom szokta ezt elvégezni, imádja. Valamiért veszel egy ilyen flakonnal egyből a tisztítószerből. Csak átvizet a kocsit, és ezt megcsinálja. És megcsinálja. Nagyon marha ügyes egyébként, nagyon Kenny vágja ezeket a dolgokat, ő feleslegesen nem viszi szervizbe az autót, és a milyenket is ő szokta végezni. És tényleg így megy. Mert el is viheted egyébként, persze, de általában maguknak, például a szűrőbetéteknek a cseréjét is el tudod te végezni, aha, otthon, benne van a szervizkönyvedben. Jó mesterembe. Hát, érted. Ja. De kell is, kötelező. Ja, gyerekek, hetek óta nem tévézem, és olyan jó, képzeljétek el, nem otthon lakunk, és nem, egyszerűen nem megy a tévé.
És tegnap bekapcsoltam, és ott jöttem rá, hogy úristen, milyen régóta nem láttam hogy semmit. Hiányzott mi? Igen, teniszt próbáltam keresni, a Garrosba próbáltam belenézni. Aztán nincs ez a csatorna ott, ahol lakunk most. De hogy így rájöttem, hogy de jó, és így nem is, valahogy. Nem, le tudsz róla jönni. Hát számítógépen megtalálsz mindent. Igen, meg ahogy nem nézek tévét, elkezdtem lejönni a sorozatokról is. Persze, hogy visszaköltözünk, azonnal az összes trónok harcát, 24-et, Kaliforniát, és új Dallas epizódok, mindent megnézek. De most egy kicsit jó. Na mindegy, visszatérve csak erre, mindenki fújja az órát. Ez is lehet, hogy valami van a levegőben. Tehát ez is egy jel, nem? Hogy májusban ennyi nazális hangú, orfújó, arcüreg problémával rendelkező ember rohangál, ez nem volt így. Azt mondod, mondom, hogy új összeesküvés. Ez nem volt így. De hát azt mondod, hogy a háttérben az irgalmatlan erejű orszpré lobbiál? Ők kavarják a dolgokat? Azt nem gondolnám, hogy hihetetlen potenciára rendelkező orszpré lobby, de mondjuk a chemtré lehet. Nem? Na most, most az, hogy... Hát, vagy a nyárfa szőzpösze, amit ugye mondott tegnap a Tili. Igen, a nyárfa szőzpösze. Igen. Na mindegy. Jól van. Nagyon szeretném. Na. Ott van. Ezért jobb a gombos farmer, mert nem csíphet be. Nézzük még a dalokat közül. Ha érted, ha van egy ilyen licsra, azt én miért nem látom rendesbe? Fogod. Menjél tovább, ott lesz. 9 után már ott volt a meglepetésed. Na, majd meglepődöm, jó, ahogy tartunk. Ez már 10. Tehát az nincs ott. Tehát listában nincs betéve, a kategóriában meg megint. Nem baj, meg lesz az. Na, mit akartok hallani? Tessék, még most lehet válogatni, aztán utána már nem. Na, Janikám, meglettél fogva. Igen, mert hogy érted, én már most Baby Sisters hallottam, Bognár Évit nézem, úgyhogy így, így persze. Jó, legyen egy miszterik, jó? Zárjon be a gyár! Figyelj, retro ez. Mr. volt másik sláger? Nem, ez az egy. Mr. Ignes hatalmas a dolgot, és érezte, hogy ez már lehet, hogy sok is, ennél többet nem is tud, és akkor ott be is dobta a török között. Persze, ennek ez egy slágere volt. Én forgattam vele még táncreakciót annál az E+-ban. És mondtam neki, figyelj, miért volt ez a dal ilyen hosszú? Lejött a színpadra, ezt meséltem, hogy hülye vagy, már én is nagyon untam. Mondta ezt a saját fellépésről, a saját daláról. Na jó, van 5 perc, pontosan 6:30 lehet jelentkezni a játékra. Jó, ahogy ígértük, kicsit többet zenélünk, kevesebbet beszélünk. Egy igazi klassz kis láger. Ugye? Misterik, zárjon be a gyár. Hát nem nőhetett úgy valami generáció, hogy ezt a dalt meg kellett volna legalább 100-szor meghallgatnia, de lesz még egy csomó minden más, amivel készültünk, úgyhogy egy zene, és jövünk vissza utána. 9 perc, pontosan 7 óra, gyerekek, Emergency House, csúcs, ez a parti, 1997! 1997! Mindent utána kiabált a csávó, érezted? Igen, 1997, csúcs, ez a parti, Emergency House. Tumuljon a ház! Zahar, Jukri, Hörbi és Daki. És hallott, hogy valami szoba stúdióba felték fel, mert nem merte nagyon kiereszteni a hangját, ahogy átdörömbölek a másik oldalon. Hagyd már abban! Igen, hagyd már, de éreztétek benne ezt a bombasztikusságra való törekvést, hogy olyan akarunk lenni egy picit, mint a Scooter. Igen. De csak nagyon picit. De volt ezekben a dalokban valami komoly vidámság, nem? Tehát, hogy valahogy az egésznek volt egy ilyen életigenlő, ilyen nagyon vidám, ilyen jól érezzük magunkat, jó, ha meghallgatsz egy Cosmix, egy Álmokfutók, tényleg vidámak a dalok, tehát, hogy jobb kedved lesz tőle. Nyilván azért, mert amit jelent, ugye, persze, mint emlék, de hogy tök gagyi, de mégis jobb kedved lesz, nem? Na, hét után majd jön egy finomság, jó? Mi pedig játszunk, már itt is van a játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Jól gondold meg a választ! Miklós! Hello, Miklós! Jó reggelt! Szép jó reggelt! Egyetemi hallgató vagy, Miklós, tényleg? Igen. Matek kémia tanár leszel. Hát, ha minden jól megy. Atyaisten, hát le a kalappa, hogy ezt még csak tanulni dolog, de hogy majd később tanítani is. Kényszerítettek, vagy saját választás? Saját választás. Matek kémia. Akkor nem egy elvesztett fogadással vár. Nem. Igen, vagy egy durva szülő. Hol vagy? A kantinban? Vagy merre vagy? Vonaton. Megyek be Pestre. Nyilsz Pestre. Mit szólsz a retro dalainkhoz? Tetszenek. Ugye? Ugye, hogy jó? Hát neked jobban is semmit nem mint a maiakat.
Jobb az lehetett, mint a maiakat. Igen, mikori vagy? Mikor születtél? 89-es. Hát akkor talán már egy 97-es, 2000-es hát, dal, ilyen 11 éves voltál már, igen. Igen, igen. Oké, okay, Miklós, kivel szeretnél játszani? Janival. Legyen, na jó. Indulhatunk? Indulhatunk. 3, 2, 1, és tessék! Szeretnél kérdezni? Kérdezz nyugodtan. Most nincs kedvem hozzá, kérdezted nyugodtan. Mm. 7 évesen már tomboltál ezek a dancehall zenékre? Hát, azért túlzás. Ki volt a kedvenc? Kedvenc? Hát... Viki a Freshből? mondjuk zeneileg én sok padödőt hallgattam. Padödőt? Bizony. Jó hallottad. Mariant és Györgyit? Mi volt tőlük a kedvenced? Bye bye Sasha? Bye bye Sasha? Tetszett, szeretted? Igen, igen. Ott van! Jó, ide jó! Bye bye Sasha! Bye bye Sasha! Bye bye Miklós! Szép volt, Jani! Szép volt, gratulálok! Mondjuk nem nagyon hasítottál, ugye? Tehát, okosan, óvatosan kerülgetted. Óvatosba mentél, kerülgetted a csapdákat. Meg? Meglepődtél, hogy a rocker csávó mennyire otthon van ez. Jó, a Miklós egyébként ügyesen játszottál lassacskán, kimérten, de majdnem odaértél, még egy 20 másodperc kellett volna. Hát az sok azért, az egy percből. Persze. Köszi a játékot, jó utat neked! Köszi, vissza! Ciao, hello, hello! Mekkora király vagy, Jani. Yeah. Ezek a régi, egy jó Cosmix, mi még azt dobna rajta. Engem de... ezekkel a zenékkel nem lehet sarokba szorítani. Én ott voltam. Nem akartam mindig ott lenni, de ott, ott kellett lenni. Igen. Jó van, 2-1 így jelen pillanatban így állunk tehát szerdán, úgyhogy még nem dőlt el, de egy újabb lépés, hogy meglegyen egy újabb hét. Nem állunk rosszul, ugye? Nem állunk rosszul. 5 perc, pontosan 7 óra jönnek a hírek után pedig egy apró kicsi finomsággal jövünk vissza mi is. 7 óra, pontosan 10 perccel, hello mindenkinek, jó reggelt! Kívánunk, hello Jani, hello Feri! Sziasztok! Jó reggelt! Pén! Nem néztem meg mikor. Nem néztem meg, mindig akarom mondani az évszámot, hogy melyik dalhoz melyik évszám kötődik. Szerintem ez is ilyen 97-98. Ki az a Pain? Igen, nincs nyoma az interneten, én a dalt végigkerestem, meg lehet a szöveget nézni, a dalt, mindenki ír róla, mindent. Nem tudjuk, tehát Painnek nincs neve. Uh-huh. Nincs az, hogy mit én, Nagy Péter. Azt nem tudom, hogy ki a Pain, de tudom, hogy a Fábián az még a Bonanzának is volt a menedzsere. Igen, és aztán utána ugye ő a Pain Happy is. Gyengé is. Igen, lehet, az, igen, Happy Gyengé. Az egy nagy, komoly műhely volt, egymás után jöttek belőle a jobbnál jobb csapatok. Hip Hop Boys Happy Gang, a Humbonaza. Igen. Ja. Mi az úristen volt ez a dal? Nagyon nagy volt. Ez a mi generációnak egy induló, meg akik kicsit idősebbek, mint mi. Mindenkit meglepett ez annak idején akkor, mert hogy ugye egyrészt a szöveg többé-kevésbé értelmezhetetlen volt, tehát olyan szófordulatok vannak benne, hogy az ember csak kapkodja a fejét, és nem tudja, hogy most igen. Mit akart ez a srác, ki ez a srác, honnan jött ez a srác, meg előzmények nélkül robbant be a zenei köztudatba, és hát mindenki nagyon csodálkozott, hogy egyébként egész jó klipet csináltak hozzá, talán hát nem tudom, valamelyik török fürdőkben. Így van. Uh-huh. Félmeztelen női és férfi testek voltak vele, fiatal srácok, stb. És hát hogy akkor a tupak nyúlás, mint az figyelj, óriási, de a srác nem volt ügyetlen. Tehát ritmikailag, ahogy nyomta, tehát ösztönös, nem volt ügyetlen. Nem. Bárhogy hívták őt, Karcsi, Imre, Józsi, nem tudom, ki volt az igazi neve. Én arra emlékszem, hogy én akkor zenetévéztem, és nem tudtunk vele interjút csinálni, mert szegénykém annyira butácska volt, hogy nem tudta a Fábián interjúra vinni. És neki azért nem jött több dala, mert nem tudott megszólalni műsorban. Oh. És fölment a színpadra, és a csávó átváltozott, és ösztönösen nagyon jól tolta. De megkérdezte, hogy szia, hogy vagy, és nem tudta megválaszolni ezt a kérdést. Kérdés vajon mi? többször próbáltam én is vele akkor még a zenetélés korszakból interjút csinálni, de effektíve lehetetlen volt. Tehát nem lehetett szegény, hát nem volt annyira ugye beszéd képes. És valahogy mégis azt láttad, hogy fölmegy a színpadra, és elkezd élni. És működött, a dolog, igen. Működött. Az Irigy Hornai Mirigynek volt egy kiváló paródia, a Szex Majom Ki címmel. A Szex Majom Ki címmel, és annak a videoklip verziójából ki kellett vágatni azt a részt, amikor Pént elgázolja egy autó. Emlékszem, hogy annak idején ilyen nagy halálra vált sápatarcok voltak bent az Épruszban, és akkor így mindenki ott, a Judita, a zenét főszerkesztőnk aggódott, újra kell vágni a klipet, mert a Fábián szerint ez sértő, és egyáltalán is, hogy képzeljük azt, hogy a Pént, vagy hogy képzeljük azt az Irigy Hornai Mirigy, hogy a Pént elütik ebben a klipben. Ja, mert elgázolták, tényleg? Igen, és a manager reklamált. Igen.
hogy vágják ki, ugye? Így van, úgyhogy aztán az Épluszon már nem ez a rendezői változat ment. Igen, igen, igen. Jó, hát azért így Horany Mirigy az csinál durva ilyen paródiákat, de hát az igen. Valaki azt írja, hogy nagy nézettsége van a mai rádióadásnak, mert mindenki értetlenül bámul. Mindenki értetlenül de bámul jó. A rádiójára, hogy te jó Isten, mi ez? Beültem az autóba, és amikor bekapcsoltam a rádiót, mosolyra görbült a szám. Imádom a retro napokat. Mosolyra felszép napot. Hát Ildi, te még nem tudod, hogy mi jön, úgyhogy Szala is azt mondja, készen van. Azt hittem, sikerült örökre elfelejtenem. Köszi, srácok. Figyeljetek, van egy hírem. Na. Pén létezik, él és dolgozik. Van neki official izéje. Komolyan? Igen. Vasárnap este csak a konyakon kezembe, a szívemver vele szerelembe estem. Ez egy ilyen dalrészlet vagy vers, és ugye Pén mindenütt ő írja ezt alá, meg posztolgat, úgyhogy valószínűleg ő továbbra is dolgozik, csak nem tudunk róla. Pény most Angliában dolgozik, azt írja valaki, kérdés, hogy mit csinál. Letaglózott padlón vagyok, srácok, itt árnyékolok a kocsiba az M7-esen, szúrjátok neki. Mocska súr. Küldte nekünk, köszönjük szépen. Hello Bazsi. Ma nem Bazsi. Ma Oti. Így. Jó? DJ Oti. Cosmix Bonanza VIP. Ezek jó zenék. Hát a VIP nagyon. Hát az aztán... Ilyen vén a zenéket ne nyomjatok már. Puszi Réka. Jó, egy Cosmix a házban, az a helyre tudjuk majd ezt tenni? Nem egyébként kell helyre tenni. Nem, már nem kell helyre tenni. Ez jó volt. Mi ezzel a probléma? Higgyetek el, ez jó. Krein Dávid feladta? Sajnos igen. Igen? Igen. Mi történt? Olvastam, de nagyon szomorú vagyok. Hát nem úgy volt, hogy ők várnak még egy időjárási ablakot, mert egyszer csak bejön egy havazás. Én ezt nem értem. Csak az ablakot Hollehanyó becsukta, és elkezdett úgy havazni, hogy gyakorlatilag most már a lejutás is a 2-3-as táborból életveszélyes. Életveszélyes, igen. Sőt, egy csomóan ugye fönnmaradtak az 1-es alaptáborban. Bizony, nem tudtak lejönni. És Dávid szerencsére már le tudott jönni. Hát ha azt mondjuk, hogy ebben az évben senkinek nem sikerült oxigénpalack nélkül fölmenni, akkor így már érthető a dolog. És Dávidnál magasabbra sem. Így van, és ő jutott a legtovább, tehát ő 250 méterre a csúcs előtt vissza kellett, hogy forduljon. Hát ez nem tudom, mennyire vigasztalja, mert szegényként most pont annyi szorított oxigénpalack nélkül fel az Everestre, mint én. Igen. Mi a közös bennünk, Krein Dávid, pár ezer méter nem jutottunk fel. Jó, értem. 8000 ott van. Ér, ez egy szép ideológia persze, hogy hát ő a legtovább, aki feljutott, hiányzott 250 méter. Én azt nem értem, hogyha jön a monszun, mert ugye ez a havazás, ez már a monszunnak az előszele is lehet. Nagy, akkor miért nem menne ki kicsit előbb? Tehát hogy a május közepén végén megérkezik a monszun, akkor miért nem mennek ki márciusban? De biztos ennek is megvan az oka, ez egy laikus kérdés. Kezdik el a csúcstámadást áprilisban, és ha nem sikerül, mennek föl még egyszer. Még nem tudsz menni? Hát nem hiszem, hogy összesen 2 heted van, vagy 3 heted. De. Szerintem pontosan. A mászos szezon ennyi. Ráadásul ugye az akklimatizáción nem sporolhatnak, főleg azok nem, akik ugye oxigénpalack nélkül akarják megmászni. Na jó, de akkor elindul előbb. Mondjuk nyilván ezt ők nagyon jól tudják, csak ez elindul márciusban, áprilisban kiér, áprilisban akklimatizálódik, és május elején megpróbálja kétszer. Mert most ugye mondták, hogy hát ez már a monszul előszele is lehet, ez a nagy havazás. Állítólag betakartott az egyes tábort is, meg az alaptábor is. Amit én láttam a videókat, ott kő volt, se hó, semmi, állítólag az egyes alaptábor. Az alaptábor is vége van, annyi hó van. Az előre kitett kötelek azok használhatatlanná váltak, tehát már ez a segítségük sem volt meg. Dávidéknak volt olyan sátra, ami beszakadt, a fentébb lévő táboroknál beszakadt, az egyiket elvitte a szél, a harmadikat meg éppen kölcsönadták valakinek, valamelyik másik mászócsoportnak, és hát nem is annyira egyébként azt mondják, nem is annyira a havazás, hanem a szél volt az, ami rendkívül nehézé tette az egészet, mert hogy a szél olyan szinten felerősítette a hideget, hogy gyakorlatilag érdésmód bele lehetett pusztulni. Hát most van egy kép a Dávidról, az aláírás, hogy a sátrában pihen, nagy kabátban, és tiszta jég az arca. Tehát így pihensz a sátorban. Én így persze ember feletti, amit csinál. Tehát 250 méterrel feljutni 8850 minusz 250 oxigénpalack nélkül. Ez... 2002 óta nem volt fönt magyar mászó oxigénpalack nélkül ilyen magasan. Igen, most már ő 7-szer vagy 8-szor próbálkozott. Én most nagyon drukkoltam neki, nem követtem eddig, csak ugye, hogy benn volt nálunk, meg mi is részesei voltunk kicsit ennek az expedíciónak. Most minden videót, mindent megnéztem róla, ugye itt volt, beszéltünk vele többször. Tehát úgy én most nagyon drukkoltam neki, hogy ez a dolog ez végre összejöjjön, utána megint meg tudtuk volna hívni, bejön, itt van nálunk, itt volt nálunk, tőlünk indult el, ugye talán az utolsó hazai interjúját nálunk adta, innen pakolt, másnap reggel ült föl a repülőre, ment ki. Nagyon jó anyagok készültek róla, végig ilyen kis 5-6 perces videóanyagok, azokat is megnéztem, jó lett volna. Gondold el, micsoda racionális döntés 250-ről visszafordul. Ez a jó szó egyébként, hogy racionális, ő azok közé a mászok közé tartozik, igen, akik semmilyen szinten felesleges kockázatot nem vállalnak. Hogy azért ott megszólalhat egy belső hang, hogy hát menjünk föl, majd valahogy lejutunk, ugye? Hát
az erős oltatás is így történt, hogy lehet, hogyha időben visszafordulnak, ugye későn indultak a csúcsra, és már ugye ott már szerintem fönt érezhették, hogy valami érdekes dolog fog történni, mert nem biztos, hogy lejutnak. Azt tudjátok, hogy az erős egyébként odaadta egy olyan mászónak azt a pendrive-ot, ami nála volt, hogy vigye le? És senki nem tudja, hogy miért. Tehát fölértek a csúcsra. Aha. Kis Péter volt a társa? Igen. Fölértek a csúcsra, üldögéltek, és ezt egy olasz hegymászó mesélte talán, hogy odahívta az erős magához. És azt mondta, hogy ezt a pendrive-ot, ezt vidd le, mert ezen vannak fotók. És mondta, a csávó nem tudta megkérdezni, mert nem tudnak ott nagyon kommunikálni, szél van, hideg van, de hogy miért. És lejött, és meginterjúvolták, és mondja, hogy fogalma nincs, hogy miért adta neki oda. Hát az erős. Hogy érezte, hogy nincs, hogy valamit, nincs hogy valamit érezhetett, és odaadta, hogy ezt vigye le. Tehát, hogy tegye el, és ezt vigye le, az fotók, információk, mászásról készült képekkel, nem tudom, hogy mi volt rajta. És lejött az olasz, és elmesélte, hogy az erős ott a kezébe nyomta. Mikor már üldögélt a csúcson, és még azt hitték, hogy minden rendben van, de lehet, hogy ott ő már tudta, hogy túl későn értek föl, és nem biztos, hogy lejutnak. Vagy odaadtanak az olasznak, aki ugyanakkor ért föl, de kevesebbet mászott, és tudta, hogy ő valószínűleg le fog jutni. Ezt a pendrive-ot, és azóta sem tudja senki, hogy vajon mi járt ott a fejében, miért adta oda. Hát ott már pengélent 8500 felett, főleg egyébként oxigén nélkül. Most itt Dávidra visszatérve, azért nem véletlenül hívják halálzónának. Igen. És ott a serpa fölérne? Tehát a serpa mondhatja, hogy figyelj, én fölérnék, mert lehet, hogy fizikailag... Neki nem volt serpája. Ketten. Ketten, de ő mászótárs volt. Vagy mászótárs, igen. Angmingma, aki mászótárs kaliberben volt, ugye, vagy hát rangban, vagy minősítésben, hogy ők ott kiszámolják? Vagy a serpa mondja, hogy figyelj, nem fogsz, látom rajta, nem fogsz felérni? Vagy a mászótárs, ez egy közös döntés? Egyébként ez egy abszolút. Tehát, hogy a Dávid el is mondta, hogy ők mindenféle tekintetben 50-50%-ban veszik ki a részüket a munkából, meg az erőfeszítésekből. De érdekes egyébként, hogy azért a serpákat nagyon sokan misztifikálják, és azt mondják, vagy azt gondolják, hogy ahova egyébként az európai mászó, az európai csúcsmászó nem tud fölmenni, oda a serpa egy tornacipőben felszalad, meg leszalad. Nem. Nem. Jobban bírják valószínűleg, de azért nyilván ez legenda. Ott születtek, ott vannak, nagyon sokszor voltak fönt, meg nagyon sokszor mozognak a hegyen. Hát biztos, igen, nem ismeri senki jobban náluk. Angmingma 8-9-e volt fönt a csúcson. Igen, párszor azért megjárta. Az egész család ezzel foglalkozik. Ha két mászó megy, két európai mászó mondjuk, vagy tök mindegy, amerikai, és az egyik azt mondja, hogy én nem bírom tovább, a másik attól tovább megy, vagy vissza. Tovább mehet. Aha, vagy visszakísérj. Tovább mehet. Mert ugye ráadásul az van fönt, hogy már nagyon nem tud segíteni. Tehát de nem nincs segíteni. Is, azt mondják, hogy bizonyos magasság fölött, ott már mindenki saját döntéseket hoz. Aha. És ott, tehát tényleg ezt mondta ugye, még az erős is, amikor itt volt benn nálunk szegény, hogy 10-20 méter az ott teljesen más dimenzió. Tehát nem az, hogy látszott 20 méter, amit is odaérsz, mert az a 20 méter, ez egy 40-50 perc, amíg ott vagy. Ráadásul elfáradsz, kifáradsz, és nem érsz oda, ahova te akarsz menni. Tehát ott nagyjából ott egy idő után mindenki egyénileg dönt. Egyértelműen. Tehát, ja, és azt sem szabad elfelejteni, amit egyébként Dávid is elmondott, hogy az akklimatizációs körök során Angmingma például rosszabb állapotban volt, mint ő. Tényleg? Igen. De genetikailag nagyon jó. A Dávid, tehát hihetetlenül jól bírja. Tehát ő erre született. Abszolút. És miért csak az Everestet, hogy beleszeretett, hogy ő egyszer oda, és 8000, hát, mert ugye ott van a K2, egy csomó mindent lehet mászni, ami azért 8000 körül van. Így hogy van. Az Everest oxigénpalac nélkül, ez neki valahogy így beverődött? Igen, valószínűleg, ha már 8000 fölé mész, akkor nem mindegy, nyilván 8002-re, vagy 8008-ra, de hogy akkor ma azt akarod megcsinálni, ezért te mindig a legnagyobbat akarja az van ember. Választék. Van választék, 10 akárhány 8000-es csúcs van, úgyhogy ott azért tudsz menni ide oda, sőt valami nehezebb állítólag, mint az Everest, aztán talán a K2, az Annapurna, tehát hogy bizonyos részei technikailag ugye nem olyan magasak, de mégis nehezebbnek számítanak. Na mindegy, sajnálom egyébként, nagyon drukkoltam neki, jó lett volna. Nagyon jó lett volna, én abban bízok, hogy majd valamikor azért a szponzor, vagy ez a szponzor, vagy egy másik szponzor majd segíti az ő további mászópályafutását, mert azért nekik is egy hatalmas köszönet jár azért, hogy mellé álltak. Hogyne, persze. És támogatták ebben a dologban. Persze. Ez egy nagyon nagy dolog, főleg egy ilyen sportágban. Na jól van. Igen, egy Soho Party Betty Láv. Hogy de jó. Hogy tudnák nemet mondani? Gyerekek, mit csinálod? Mutatom, nem. Megőrültök. 7:30 lesz pontosan, 8 perc múlva a Soho Party Betty Láv az éjjel soha nem ér véget. 7 óra múlt 26 perccel Soho Party featuring Betty Love. Featuring. Ő ki? Ő a legnagyobb, nem? Minden dalban ott van. A jó kis featuring. Diszkos esteink végén már ezt úgy énekeltük, hogy varázsoljon valaki széket. Mekkora bulikat nyomtunk erre, Zsú 32 éves írta nekünk. Aztán, hát vannak még dalkérések, ugye, hogy mit adjunk le, be vagyunk már tárazva, de ha tudjuk, akkor mindegyiket teljesítjük.
A mai napig őrültet tudunk erre bulizni retro partin vagy házi bulin. Iszonyat jók vagytok, lehetne többször retro nap, írja Csabi. 9 ember bent el mellettem, aki vigyorogva tátogta a dalt fülessel a fülében. Ezt Gabi küldte nekünk. Igen, ezek a retro bulik még most is vannak. Ennek vannak nagy hazai képviselői. Például DJ Dominik, ő folyamatosan nyom retro bulikat itt Budapesten. Jó. Egy bizonyos helyen vagy több helyen, nem tudom, de ő nagy retro buli tartó. Ő azért a napi trendekkel is tökéletesen tisztában van. Igen, de azt látod, hogy ilyen családanyák 40 évesen a Soho partira, itt gyereket lefektetve, otthon hagyva, babysitterre vagy férjúrukra, itt magukból kivett közekét boroskóla után tombolnak a táncparketten. Hát Avancsira már nem mész bulizni. Hát Avancsira is mész, igen, igen. De nem úgy, igen. Mint ezekre a dalokra. Egy jó Avancsi. Jó Avancsi, az is jó. Milyen irányba menjünk? Több irány is van. Visszanyúlhatunk nagyon régre, egy jó kis FLM erejéig, ha gondoltok, a Szelavi csapat megvan nektek? Szelavi. Szelavi, 4 vagy 5 döbbenetesen jó lány szintén, ugye? Ők már a harmadik vagy negyedik generációja voltak. Nem, többen voltak. Bestiák. A Baby Sisters és a Bestiák voltak 3, a Szelavi az azt hiszem 4 voltak. És ők már egy ilyen sokadik generációja a lánycsapatoknak. De a Vár ránk a nyár az nagyon beütött, csak először jött a Baby Sisters, és utána azonnal kinyomta a Kozsó, ugye, a Bestiákat. Kozsó ugye a Baby Sisters csináltak a Berkesék, és a Kozsó azt mondta, gyerekeket, ez nagyon nagy biznisz, hát akkor megcsináljuk Bizony. Gyorsan a Bestiákat, és megcsinálta a Bestiákat. A gyerekek, a Szelavit egyszer hoztam haza kocsival Debrecen. Na, egy jó kis diszkóhakniról, tényleg? Nem, akkor honnan? Rádiós, a Danubius rádiós roadshow volt, igen. És akkor mi ott műsort vezettünk, és a lányok valahogy autó nélkül maradtak. Isten. És mondtad, ma lehúzódhattam volna, nem harmas. Nem volt ilyen, hogy Feri, mi is négyen, te is egyedül? Sajnos nem. Nem volt ilyen, hogy ott van egy ilyen kis pébetűs pihenője, álljál meg, és egy kicsit, nem volt ilyen? Nem. A helyesek voltak, szegény, igen, az egyik ők egyébként már nem él szegényként, de 4 nagyon aranyos kis csaj volt. Ők se tudták, hogy miről akarnak beszélni az interjúban, én se tudtam nagyon, hogy mit kérdezek tőlük, szerencsés. Hova nézünk, mi legyen, szerencsés párosítás volt, igen. A Váci úton befelé a Fiascsuk után nagyon nagy baleset van, ezt Laci küldte nekünk, M6-oson készülnek fotózni a 104-es kilométernél a Pest irányba, mindenki vigyázzon. Aztán az Egér úton kifelé, menő oldalon szemben a forgalomban sétál egy vakpasi. Te jó Isten, Süti Peti küldte így el ebben a formában. Petőfi bánya belterületén trafi, az Apci elágazónál újságos üzeni nekünk, és a Garai utca jól járható. Napos száraz idő, 19 fok van, rövid naci póló ajánlott, anyám szerint a májusi eső aranyat ér. Erik, köszönjük szépen. Pontosan 7:30, Óven bácsira, Beru nénire lehet jelentkezni, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48 lesz pontosan 1 perc. Hello mindenkinek, börtönbe vonulásom előtt pont ezt az FLM dalt küldtem az engem elítélő bírónak. Micsoda érzelmi kötődés. Érzelmi kötődés. Igen. Egy kívánságműsorban Bandi küldte nekünk. Te jó Isten, hogy lett ebből Sén 54? Hát igen, hosszú. Hát hosszú elmondanám út. Gyerekek, hogy ugye az FLM itthon nagy durranás, de Sén 54 meg külföldön tükörök. Hogy? Hát persze, hát azóta eltelt sok idő. Persze. Hát, Hogy az nagyon megy. Na, nagyon, igen, abszolút. Igen. Az előttnek az nagy megy, de külföldön van nagyon sokat. Azt mondja, hogy micsoda? Nem mondtátok, hogy a reggeli munkát általános iskolás klub délutánnal fogom indítani, Gábor. 88. Előbb kellett ma bejönnöm az irodába, most mégis vigyorogva ülök a gép előtt. Köszi a zenéket. Kicsi küldte nekünk. Megtaláltam az egyetlen embert, aki utálja a retro napot. A férjemet. Lehet, hogy azért, mert üvöltve éneklem a dalokat, kérdezi Ani. Van, aki ezt utálja? Biztos van, aki ezt utálja. Nem? Hát mondjuk, hogyha nem ezt a zenei stílust hallgatta, alter volt, vagy metálos, ugye? Hát én például egyáltalán nem utálom, tehát hogy hallgatom én a saját zenémet éppen eleget, reggeltől estig azóta is folyamatosan, többé-kevésbé ugyanazokat, de ez az időszak, ez nekünk is nagyon jó volt. Mi akkor pont ugye az E-plusznál együtt dolgoztunk Balázsval, meg az összes többi őskövület VJ-vel, és azért én emlékszem, hogy ilyen hihetetlen átjáróház volt, reggeltől estig jöttek be ezek a bandák, mindenki interjút készített mindenkivel, a szóval értem, mert nekem is kellett előkészíteni. Ott azért, ha emlékszel, mindenkinek tök jó respektje volt. Tehát, hogy az akkori műsorvezetők az E-plusznál, azok valahogy ilyen
szeretett, tisztelt személyiségek voltak, azért ezek a zenekarok és ezek a dance-zenekarok is tudták, hogy mit köszönhetnek az E-plusznak, illetve az E-plusz is tudta, hogy mit köszönhet nekik, mert ugye ez egy ilyen oda-vissza történet volt, de hát az egy irgalmatlan pesgés volt nekem, az amikor bekerültem oda abba a tévébe, ugye én az alapítók között voltam, vagy az alapító csapatban voltam, az olyan szinten felborította az egész életem, az egész addig életemet, hogy teljesen másképp kezdtem el élni, teljesen másképp kezdtem el viselkedni is egy picit. Aztán kirúgattam maga. Meddig tartott a karriered? Hát az majdnem másfél év volt. Ott de egyébként hozzáteszem, azért bárki mást is kirúghattak volna, csak hát hogy másképp feküdtem én szerintem. Jó, minden meg is tettél azért. Persze, így van. Rosszalkodtunk, igen, de te azért nagyon renitens voltál. Tehát én amikor kezdő műsorvezetőként álltam egy ilyen Blue Box háttér előtt, és sorsoltunk valami nem tudom micsodát, kazettát, vagy nem tudom, és nem jött egy nyertes sem, még 6-6 darab háztartásban volt. Szandi kazetta volt. 6 darab háztartásban volt fogható, az E-plusz körülbelül kábelen terjedtünk, ugye, és mondom, hogy ennek, hogy figyeljen, egy darab nyertes nem írt erre senki. És akkor Málnai B. Leventének hívták, ami vezérigazgatónkat, aki ugye hát elindította ezt az egész csatornát. Aki aztán az MTV-t is egyébként. Aki az MTV-t, ugye most a UPC-nél dolgozik, már nem is tudom, milyen minősítésben, nagyon magas rangban. És mondja, Jani, hogy figyelj, Bali, akkor csináld azt, hogy bemondod, hogy ezt a Szandi kazettát egy lelkes Szandi rajongók nyerte, Málnai B. Levente. Ami nem lett volna semmi baj, mert hogy senkinek nem tűnt volna föl, hogy Málnai B. Levente a mi vezérigazgatónk. Általában ott kezdő műsorvezetőként mondom, Jani, nekem ez nem fáj, tudod, hát azért nekem csak kellett kétszer mondani. Technikusok kintről persze üvöltöttek egy mondd meg, királyok vagytok. Kiúsztam a nyertest, tudod, úgy csináltam, mint lett volna rá valami írva, és hát a Szandi kazettát egy nagyon lelkes, fanatikus Szandi rajongók, Málnai B. Levente. Te nyerte. Lement a műsor, és kint az asszisztense a Levinek, Timi nevezetű lány, gépelt, és kint ő ült a Levente irodája előtt, ment a tévé. És konkrétan bemószerolt. És azt hallott, oda nézett, kimondták, hogy Málnai B. Levente. De nem volt túlságos. Bement, Levi, tudtad, hogy te nyertél egy Szandi kazettát? Ha nem tudom, milyen műsorban. A Levi kijött, és ugye mi bele se gondoltunk, hogy nyilván megkérdőjelezzük a sorsolás hitelességét, hogy kockára tesszük a csatorna jó hírnevét, ha ezt valaki megírja, hogy itt a vezérigazgató nyert Szandi kazettát, milyen csatorna ez? Mentünk Janival raportra, ketten ültünk, azt hiszem, neked harmadolták a fizetésedet, nekem nem tudom, hogy csináltak. Neked harmadolták. Ugye, nekem harmadolták. Nekem felezték, neki harmadolták. Igen, nekem leharmadolták, Janinak lefelezték a fizetésed. És elvették két műsorot. Három műsort vittem akkor az E-plusz. Kösz, Jani, nagyon nagy vagy, kösz. Nem mondom, a poén jó volt, nagyon nem rázott meg minket. Aztán rá egy évre, két évre ki is rúgattad magad. Igen, sokáig. Igen. De Timi, hogyha esetleg hallasz most engem, utólag is köszi szépen még egyszer. Ilyen konkrétan bemószerolt. Timi volt az, aki megcsinálta azt, hogy ültünk egy értekezleten, mert felcsapódott az ajtó, bejött, és ő mindig bekapcsolt hívásokat. És mondja, hogy csörög a telefon, miért nem veszitek fel? És mondtuk, hogy Timi, egy értekezleten vagyunk, egyébként itt nem csörgött a telefon, nem hallottunk semmit. Hát, akkor miért nem szóltok, hogy nem halljátok? Hát, jó ide, jó vagy. Tudjuk neki, Timi, hát ez egy ellentmondás, nem tudunk szólni, ha nem hallunk valamit. Érted? És kiviharzott. Neki naponta 4 ilyen volt egyébként. Mindig adott volt a vidámság. És egyéb adottságai jók voltak erre a pozícióra? Nem volt rossz. Csak hogy legyen magyarázat, hogy miért volt ott, tudod? Igen. Ő volt az egyetlen olyan nő, akiről tudok, hogy férfi aktokat ragasztott ki. Igen, Brad Pitt alsó testét ragasztott ki egy hatalmas vánggal. Úgy az íróasztalának a bal oldalán belülről volt beragasztva a kép, és mindig, amikor egy picit úgy érezte, hogy így a nap már kicsit kezd hosszú lenni, meg nem elég magas szinten van a libidója, akkor mindig hátragurult így a kis forgószékével, és így benézett ragasztva. A Bradre, aki ott állt, volt a mesztelen képről. Igen. Hát bejött neki, na. Gyerekek, nem szeretem ezt az FLM számot, Hoffer Danival csalt meg a felesége. Úgy nehéz. Hát igen, igazán. Hát igen. Igen, Miki írta ezt nekünk. Úgy az is egyfajta lelki kötődés a dalhoz, csak más értelemben. Óven bácsival és Berunével játszunk már is. Óven bácsi és Beruné. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Berunéni. A párafarm csalogányai. Gabez, hello, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello, honnan hívsz minket, Gabez? Budapestről. Budapestről, mit csinálsz, dolgozol?
Dolgozok, igen, igen. Mit csinálsz? Területi képviselek. Ó, italos cég, cigaretta cég, vagy minden, ami járt, igen. Minden, ami járt, tényleg? Ezeket viszed? Aha. Igen, igen. És akkor trafikosokhoz mész ellenőrizni, vagy adni cuccot, venni? Így van. Ó, hát az jó. Rabolták már ki trafikodat? Hál' Istennek nem. Még nem? Hát akkor te szerencsésebbnek vagy. Remélem így is marad. Mondható tulajdonképpen. Jól van, mutatjuk, mit csinál Lóven bácsi. Berú néni, figyelj! Bumszoftert játszanak? Igen. Mutatjuk, mit énekelek, figyelj! Hát ez még ráadásul ide is illik. Fű, alig hallottam. Igen, mutatjuk még egyszer, figyelj! Hűha. Mikor születtél, Gabesz? 78-as. Hát akkor jó, hát ezt neked abszolút is van. Annyit hallottad, mint az állat. Persze. Mutassunk hosszabb részletet? Légy szíves, köszönöm. Figyelj. Nem. De rákérdezésnek minősült? Rákérdezésnek, csak nem? Hangosan gondolkodtam. Hangosan gondolkodtam, így van. Aha. Nem, akkor ez egy fiúgyütes volt, de fogalmam sincs ki. Aha, na, az se. Jó, van, nem rossz. Megmutatjuk az eredetit, figyelj, ez lesz. Ez is egy szóparti. Bizony. Így már megvan. Hihetetlen, virtuóz dallam. Lehetetlen tombolni. Szóparti száj, ugye, Náksiék, Betiláv, igen. Főleg a zenei alap volt nagyon jó. A tegnapi ment? Az nagyon jó volt. Mi volt tegnap? Metallica. Ja, Metallica. Hát akkor az nagyon jó volt. Ilyen zenét hallgatsz, gondolom. Hát. Gabesz, nincs ajándékcsomag, köszi a játékot. Hát, köszönöm szépen, mert. Jó munkát neked. Szia. Köszi, ciao, hello. Pedig nem volt nehéz, főleg, hogy nem. Hát tényleg ez a zene, ez egyszerűen kitörölhetetlen az ember fejéből. Valószínűleg a Náksi annak idején így elindította, és mondta, hogy jó, oké, akkor toljad, Beti? Jó? Jó, lemegyek és kávézni. Megvan. Itt a vége. És nyomott egy stop. Körülbelül, igen. Na jól van, 6 perc van pontosan, 8 óra, jövünk még egy csomó retrodallal, valamint 9 óra után vendégünk lesz Ákos. Jön hozzánk, mert hogy új dala van, ráadásul Hauber Zsolttal. Ugye? Így van. Nagy kibékülés. Hát pont nálunk mesélte el pár évvel ezelőtt, amikor itt volt, hogy ugye még koncertre is hívta a régi tagokat, és nem jöttek el, és ő ezért nagyon haragszik, mert hogy a múlt az milyen szép volt, még kezd tönkretenni. Hát most akkor ezek szerint kibékültek. Kibékültek, és van egy közös dolog, ezt is meghallgatjuk. 9 óra után jön hozzánk Ákos. 6 perc múlva 8 óra, jövünk a hírek után. 8 óra múlva 10 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani, hello Feri. 1998. Valaki csak ennyit ír, Istenem, a kedvenceim voltak. Most már kicsit ő is szégyelli, ebben minden benne van, Istenem. A kedvenceim voltak Kefir és Szamóca. Kefir. Vajon ezen geggeltek sokat? Persze. Gyerekek, hogy hívjanak minket? Brainstorming volt, csak akkor még nem így hívták. Kefir és Szamóca. Életemben 2 darab magnókazettán volt, 1 VIP és 1 fresh. Mindkettőt a Tokodi piacon vették a szüleim. Azóta is azt kívánom, hogy a rázgyerekek védkezzenek velem. Most 27 vagyok, tehát törvényes. Nem lesz bünti. Tedd meg velem, írja Adri. Igen, a rázgyerekek, ugye a Rácz Gergő volt. Ugye a VIP-ből az egyik, a Gergő. Igen. Na, hát. A vétek is megkerülhetetlen volt a nagy diszkókorszakban. Itt aztán fel sem merül, hogy valaki helyettük énekelt, ez Geri küldte nekünk. Ez dicséret, jó szerintem gondolat. Dicséret. Igen, Kefir és Szamóca. Az a durva, hogy ennyi idő után is kívülről tudom a számok szövegét. Írja nekünk Andi. Zimányi Linda meghalott a vétek üzenetét. Jó, ez az új Ákos szám. Jó, ez az új Ákos szám. Na, van DTM játékunk, ugye, és itt egy kérdés elhangzik, amire ha helyesen válaszoltok, akkor 2 darab jegyet adunk, mert hogy tegnap a DTM játék elmaradt, ezért ma bepotoljuk. Úgyhogy SMS-ben el kell küldeni nekünk a jó választ, és a 4 ember ott lehet a hétvégi DTM futamon. Ez ugye a Német Túrautó világbajnokság. Wagen Masters. Ja. Ez így van, a magyarországi futamán, a Hungaroringen van most hétvégén a DTM. És ehhez kapcsolódik, hogy holnap a Vörösmarty téren vagyunk, a DTM kamion mellett, egy üvegstúdióban. Ez tulajdonképpen a pesti kitelepülésünk is lehet.
vagy annak megfelelő, mert hogy pesti helyszínen egész nyáron csak egyszer leszünk, úgyhogy holnap várunk mindenkit szeretettel, Vörösmarty tér reggel 6 óra, DTM Sókár kamion mellett áll majd az üvegstúdió, ha valaki szeretne jönni, találkozni velünk, akkor ott leszünk 10 óráig a Vörösmarty téren. Sókár kamion? Sókár kamion. A show ezt, meg volt tegnap. Ezt én nagyjából úgy képzelem, hogy a kamion platóján állnak a DTM autó. Aha, nem? Vagy mellett. Egy. Tessék? Vagy mellett. Vagy mellett. Én tegnap tankoltam az M0-áson egy benzinkúton, és ott álltak már a médiás shuttle buszok. Marha jól néznek ezek az autók. Jók egyébként, igen. Megnézegettem én is őket, nagyon azok mondjuk sima transzporterek voltak, nem volt akkor a jelmény, át 80-as minél shuttle, médiás shuttle felirat volt. 80 darab ezüst színűre fújt transzporter, de gondolom, hát most már hozzák a felszerelést, jönnek az autók is. Na, ebbe lehet egy kicsit bepillantani holnap majd. Ott vagyunk a Vörösmarty téren, tehát és a DTM Sókár kamion mellett. Bizony. Jelentsen ez bármit is. Azoknak a kedvéért, akik tömegközlekedésre érkeznek, a BKK milleniumi föld alatti vasúti vonalán indulnak járatok. A Vörösmarty térnél kell leszállni. Így van, 60 pluszos hölgyeink, figyeljenek, 10 óra után megyünk a cukrászdába, ja, ja. És fejreállítjuk a zacos kávét, valamint domos tortába villát szúrunk. És megnézzük, hogy kakaó. Küldje nekünk valaki két kakaót teszihabbal, amire ha kérünk egy harmadikat, mehetünk a hátsó kiállat felé egy taxival, amiben egy idősödő hölgy vár minket. Uh-huh. Én jótékony célra fogom felajánlani a saját karkötőmet. Ha véletlenül korábban kapjuk meg a sütét, akkor viszont nem mehetem meg addig, amíg nem jelentkeznek rá. Ott is vagyunk, és 10 óra után legendákat, mítoszokat rombolunk, beülünk a cukrászdába, és megnézzük, hogy van-e még... Vagy tovább építjük, van-e még esély arra, hogy ott valakivel összeismerkedjünk. Hány futamból áll a 2014-es DTM sorozat? Így szól a kérdés. A betyárját. Na most azért ezt így fejből nem biztos, hogy meg tudnám mondani. De nyilván, aki ott akar lenni, az szereti és ismeri. Nem? Uh-huh. Ugye? Biztos vagyok benne. Biztos. Így van. Hány futamból áll a 2014-es DTM sorozat? Ez a kérdés. Jó? SMS számunk változatlan 06-70-645-00-00. SMS-ben kell elküldeni a jó választ. Trafi az M1-es, M7-es közös szakasza után Török Bálintnál, ahol két felé ágazik a két pálya, a Győr felé vezető oldalon, ezt Rongy Láb küldte nekünk. Durva baleset a Váci út 99 körül, most szedik ki az utasokat, hatalmas a dugó, ezt többen elküldtétek, Zé is. Köszönjük szépen. Az Egér úton kifelé menő oldalon szemben a forgalommal még mindig ott van az ember, aki sétál, Peti üzeni, és Petőfi bánya belterületén trafi az elágazónál, ezt újságos küldte nekünk. Pont most dolgozok, úgyhogy Mr. X zárjon be a gyár, ideális lenne, ír a Tomi. Hát a helyzet az, hogy ezzel indítottuk. Hát viszont ezzel indítottuk. Így van, hát le tudtuk gyorsan, tudjátok, hogy van. A desszertet a végére hagyjuk. A nehezeket a falatokat gyorsan legyűrjük. Igen. Vagy Jani mondta, hogy ez egy jó ötlet, hogy csináljunk majd egy olyan adást, amikor az összes Z pluszos műsorvezetőt meghívjuk. Filip, Lilu, Zsú, Dorka, Nagy Sanyi, ki volt még? NZ per X őt. Nem, ő is volt annyira sem. NZ per X volt. NZ per X őt, Nagy Zoltánnak hívta, NZ per X, micsoda kreativitás. Így van. De egyszer csináltak egyet, hogy meghívjuk őket. Nem, Liluékat, mindenkit. Csak nem, hogy valamelyik ők magukkal hozzá. Vagy Zolikát is. Nem. Kicsi azt tudja, mindenkezi, nem félre. Itt van egy a hallgatónk. Hello, jó reggelt! Hello, sziasztok! Hello! Laci, te voltál buli repcsin 1998-ban? Hát nem mostani történet, valóban rég volt. Hát akkor voltak ezek a mi korosztályunknak nagyon elhíresült magazinok, ha mondhatom, a Bravo, meg egyéb ilyen ifjúsági magazinok. Bravo Popcorn! Igen, nagy riválisok voltak, persze. Igen. Bár édesanyám mindig azt mondta, hogy miattam rendeli ezeket az újságokat, valójában megszállott ilyen rejtvénykitöltő volt az édesanyám, és rengeteg ajándékot is sikerült besöpörnie, és többek között ez a Puli Repcsi 98 is egy ilyen volt. Az egyik délután felhívtak közvetlenül onnan, tehát ő se tudta még, hogy én leszek az egyik nyertese ennek a jelenségnek. És akkor felhívtak, hogy hát nyertem egy görögországi utazást, ugye 19 éves voltam, gyakorlatilag akkor a Balaton is nagy szónak minősült, és mondták, hogy hát Stavros Beach, Görögország, lehet menni, az akkori ugye itthoni celebekkel, hogy mondjuk így, ugye Happy Gang, Soho Party, TNT. És hát híres műsorvezetőkkel, ugye? Én pont az előd is ott volt, és akkor így gyakorlatilag, hát lehet, hogy valakit kihagytam a sorból, azért ne kövezzetek meg, rég volt valóban ez a 98, de
de szóltak, hogy jó, akkor rendben van, mit tudom én, Durland 2 hét vagy 3 hét volt, azt hiszem az indulásig, útlevél hosszabbítás a Bravo segítségével, mert pont lejárt. Útlevél hosszabbítás a Bravo segítségével. Tényleg küzdelmes volt, és hát ugye, ami még egy ilyen izgalmas dolog volt, hogy ugye akkor a márka volt ez a mindent vívő piros hetes valuta, és ugye akkor azt tömtükött le ugye a szülő az ember zsebébe. Ezzel indultunk meg így a nagyvilágba, hogy egyedül 19 évesen egy külföldi utazás az éppen akkori celebekkel, hát ugye egy pár évig éltem ebből az itthoni csajok szemében. Láttál szörnyű dolgokat, hogy este 11 körül benyitottál szobába, és szörnyű dolgok történtek? Belefutottál ilyenekbe? Mert ott azért a malájék, a hozsóék mesélni tudnának, hogy mi volt egy-egy ilyen buli röpcsén, az csúnya. Hát bár azt mondom, hogy minden egyes olyan celeb vagy, akik ott voltak, elég jó fejnek mondhatóak. Igazából az Ákos volt az, aki ilyen nagyon közvetlen volt, a Dobrádi az előddel is sikerült így egy, ültünk így egy asztalnál, tehát tényleg nem volt ez a távolságtartó, és ugye akkor nem is voltak ott a bravósok, amikor... Hát jobban örültek volna neked, ha lány vagy, de fiúk is voltak, én nem emlékszem a buli repcsőrére. Igen, tehát gyakorlatilag főleg, hogy azon az észen ott a Stavros Bicsen, legalábbis ezek a görög meleg srácok, ezek eléggé divatosak voltak, és nőkből azért elég kevés volt. Én az Akropoliszra voltam kíváncsi elsősorban Görög országban, de Akropolisz. A görög meleg srácok. Minket leraktak Stavros vagy a homokos sivatagszerű part, ez semmi nem volt. Voltak amúgy jó csajok, csak abban nagyon kevés volt, és ugye inkább a több ilyen jól telt, úgymond egy kicsit nehezebb bombázók voltak a porondon, és hát ugye a meleg görög fiúk, ez volt a másik vonal, hogy így mondjam. Hát nem akarok ebbe egy mélyebbe. Ami még volt, az Érosz magazinnak, azt hiszem ott volt egy főszerkesztője, egy ilyen kis... És ő viszont meg volt. Nem, ő egy alacsony ilyen kis töltött galamnéni volt, de nagyon közvetlen. Hát akkor szerintem egy 40-es lehetett, vagy 38 lehetett. Hát igen, ez úgy indult, hogy rajongó fiúk és lányok, és az utolsó, meg az utolsó előtti, meg az előtti buli rapcsi, az már a zenekarok és csak lányok. Tehát, hogy... Ja, akkor engem direkt arra vittek, amiben ez nem volt. Igen, te még az elején mentél, 9-9, ez a buli rapcsik elején történt, a végében tényleg így nézett ki a repülő, hogy mit tudom én, 30-40 popstar és 200 darab lány. És aztán ott mindenki... Válogatott. De valószínűleg, hogy erre nem is volt keresztre egy zén, amit meg lehetett nyerni, tehát hogy kitölteni. Igen. Ez inkább a belső volt. Oké, köszi, hogy elmondtad. Ciao. A Bravo magazinban emlékeztek a szexszerelem gyengétség rovatra? Hogy nem emlékeztem? Szexszerelem gyengétség. Aha. Itt mindig egy szexuál pszichológus, pszichoterapeuta válaszolt, azért 11 éves egyébként a szerkesztők által megírt kamulevelekre, amit ugye, ami arról szólt, hogy ha kicsit tudatlan vagy, akkor válaszolnak neked a szerkesztőségből, tehát a leveleket is, és a válaszokat is általában ugye a szerkesztők írták. Igen. A legendás kérdések voltak, ugye Veres Pali bácsi egy másik újságban válaszolt meg ilyen kérdéseket, hogy 11 éves vagyok, megfogtam a barátom kezét, és összeherbe állunk le. Igen. Terhes. Sajnos nem találtunk akkor a méretben pessáriumot, ami a barátomra jó. Na, kedves Gabika, ne a barátodra erőltessétek. Persze. Óriási volt. Mindenki ott kereste az erotikát, hát ott volt egy majdnem mesztelen fiú lefotóz, egy majdnem mesztelen a lány, és megvetted a Bravo magazint, odalapoztál, és Snájtátva nézted, hogy úristen, hát itt mik vannak? Atya úristen, micsoda fertő. micsoda fertő. Ad körbe, ad körbe. Még a Dántás iskolában ezeket adtuk körbe. Na jó, gyerekek, letlónap, egy jó letlónap, nem múlhat el. Lökétek le a padlóra le. Dulván. Egy jó splash, nem mehetünk el nélkülük sehova. Nem? Micsoda, még neked is alapmű volt. Erre hembengeltél. Mondhatni. 10 perc a pontos. Pontosan 8:30, jövünk vissza mindjárt. Splash, tedd fel a kezed, 1999 talán, pontosan, ugye? Tedd fel a kezedet, hogy mi? Igen, sokan tettük fel a kezünket, nem mondjátok, hogy ti nem, írja Gábor. Sári Évi volt, aki énekelt? Nem. Az első. Ő az első volt a Splash. Sajnos nem emlékszem már. Igen, egy szőke, rövidhajú lány volt, és az Ősz Balázs volt a Tűd, ez a feeling. Tűd, ez a feeling. Sok szerepe nem volt a dalban. Srácot egyébként, nagyon-nagyon kedveltem, mert jóban voltunk. Az építőre cégünknél a reggeli hidegindító mellett úgy szólt, tedd fel a cserepet, mert én ács vagyok. Jó. Ezt a szöveget vajon meddig tanulták? Aztán
Még egy-két kiegészítés, csak hogy a szexszerelem gyengétség bravótó rovat, ugye? Vagy bravó rovatban. Maszturbáltam egy NSYNC poszterre, most terhes leszek? Doktor úr, segítsen, teljesen el vagyok keseredve. Az összes barátnőmnek megjött, de nekem még nem. Üdv egy elkeseredett fiú Mohácsról. Ez volt a rovat, amire a mostani 20 évesek nyilván már nem is emlékeznek, mert magát az újságot se ismerik. Én arra lennék kíváncsi, hogy egy mostani 20 évesnek milyen zene vajon? Tehát ez olyan, mint amit tényleg szétcsipált hallgatnánk, vagy nem tudom, tehát tök más? Hát elmondok mert neked egy sztorit tegnap estéről, voltam a filmem bemutatóján. Így van, ahol ugye szinkronoskodtál. És kimentem előtte a toalettre, ahol kérlek szépen három fiatal emberrel álltunk a piszoároknál, és ugye szólt a rádió, vagy valamiféle zene, és a srácok azt mondták, hogy ezt a régi szar. És mi volt? Tavaly. Tényleg? Esküszöm. Tavaly a másik mondta, hogy tavaly előtti, tehát egy 2 éves dalra azt mondták, hogy ez egy régi vacak. Uh-huh. Most kell, hát ez szerintem ettől megőrülnek. Na jó, akkor most betérdelnek. Ez csak a 20 éveseknek. Jó? Ez csak a 20 éveseknek, hogy mind szocializálódtunk, miért vagyunk ennyire degeneráltak, és mit kellett nekünk az 1990-es évek közepén hallgatni. 1 millió per fellépésért mentek ők hagnézni. És megcsinálták valamikor 3-4-et egy este. Saját ródjuk volt, addig nem szálltak ki a buszból, annak a zenekarnak a sztoriáról beszélve, aki most jön, amíg be nem vitték a ródok, és föl nem állították az egészet. Bennültek, öltözős, függönyös, klímás busszal jártak aknizni. 1997, 1 millió per fellépés. Akkor a sztárok voltak. Forint. Majd lej. Na, jövünk vissza mindjárt. 3:49 lesz 3 perc, mert a gyerekek, a mester nem hiányozhat egy retronabból. Így is van, köszönjük. Tisztelegjünk egy kicsit a mester előtt. Figyeljetek, a legnagyobb producer, az ugye, milyen csapatokat futtatott be, és mint önálló előadó is ott volt a szerep. Igen, zenét keveset írt, tegyük hozzá. Nem is szerzőt mondtam, igen. Önálló előadó. Önálló előadó, az biztos, meg producer, igen. Fiúk, ez a retronap nagyon bejön mindenkinek, a vevőim úgy jönnek ide, hogy azzal kezdik, retronap van a Morning Show-ban. Köszi, Rita. Zalaegerszegen a húsos meg a tejszállító tombola bolt előtt üvölt a zene az autóból. Ja, ez én vagyok, ugye, húsos. Olyan régiek ezek a számok, hogy az okostelefonomon a Shazam zenefelismerő lefagy keresés közben. Szeretem ezt a programot, ez egy ügyes kis program. Üvölt az autóban a hip-hopból, és mindenki hülyének néz, telitorokból tolom a rappet, 33 éves anyuka. 18 tonnás kamionban lehúzott ablakkal, 14 fokban is üvölt a Morning Show. Táncolok a konyhában, a 21 hónapos kislányom velem ropja. Remélem a kedvesem egy pillanatra gondol majd rám. Biztos egy régi szerelem. Egy régi szerelem, igen. Viszont jelentkezett nálam, kérlek szépen, a Hip Hop Boys egykori menedzsere, Cuma, igen, aki azt mondta, hogy kikéri magának ezt a hazugságot, hogy 1 millió ne. forint, mert nem igaz, ők ugyanis 3 dalt nyomtak playbackről 500 ezer. Ja, egyébként. A történelmi hűségkedvéért. Gyerekek, 1997-98, 3 dal playbackből 5 kiló, 500 000. Majdnem 20 évvel ezelőtt. Megvan? Óriási, de hatalmas sztárok voltak. Ami viszont igaz volt, a sofőr, a bodyguard, a menedzser nagy busz kellett. Nagy busz, Bébe Ercein. Csináltam velük turnén interjút, hogy másfél órát vártam, mert nem voltak hajlandóak kiszállni a buszból. Csoda, hogy árad belőlük a magabiztosság. Figyelj, nagyon nagy sztárok voltak. Nekem az egyik első interjúm az E-plusznál a Hip Hop Boys-al készült, hogy nyilván emlékeznek erre már, de én emlékszem rá, mert annyira még nem nézett át rajtam senki. Nagyon megaláztak. Félrettentő kellemetlen volt, valami diszkóba mentünk el, nem is értem, mert a Leventének az volt a fejlődése, hogy minden VJ csináljon műfajtól függetlenül mindenkivel interjúkat, hogy ne skatujázzanak be minket. Na és akkor én ott megjelentem Veszko csizmába, hogy hívják, majdnem spandex farmer nadrágba, és akkor bementem, és ott ültek valami fotelben, így hárman, és akkor így bementem így a kis Z pluszos szivacsos mikrofonommal, és akkor jöttem, hello, sziasztok, és így néztek. Így látszik, hogy rám néztek, és akkor ez a korszakok, amikor találkoznak, a rocker és a popstár, igen, tudod? A legnagyobb popstárok. És ők is nagyon akarták az interjút, és én is nagyon akartam, igen, az interjút, igen, és ez mind a kettőnkön látszik, de minden énjünkön. Szép volt. Na jó, van, hívjuk a DTM nyertesünket, jó? Ugye elhangzott egy kérdés, ha helyesen válaszolt rá, akkor 2 darab DTM jegyet nyer. A kérdés ugye úgy volt, hogy hány futamból áll a DTM túrautó világbajnokság? Az idén. Ez fontos. Morning Show. Morning Show, így van. Hello, nem is kell mondani, nem írtad alá. Hello. Szia, Laci vagyok. Laci, tudsz hétvégén menni? Igen. De jó! Akkor van 2 darab jegyed a DTM túrautóságra. Hey! A magyar futamra. Mondj egy jó választ nekünk, hány futamból áll? 10 futamból áll. 10 futamból áll, jó, 10 futamból áll. Oké. Okay. Menő vagy, kivel mész, Laci? Hát a párommal. A pároddal. Ő is nagy DTM rajongó, tényleg? Hát annyira nem, mint én.
Hát majd most megszereti. Jó. Ha gyerek van 7 éves kor alatt, csak mondom, ezt egyébként mindenkinek mondom, 7 éves kor alatt ingyen ki lehet vinni a srácokat. Nagy mulatság. Jó, Laci, örülünk, küldjük neked a jegyet, jó mulatást. Köszönöm. Ciao, hello. Ugye ígértük, hogy 2 nyertes lesz, Kisvidra Kisvárdáról a másik nyertes. Jó, ő is elküldte nekünk, hogy 10 utamból áll, a DTM sorozat, a páromat szeretném meglepni a jegyekkel, így szólt az SMS-sel, Kisvidra Kisvárdáról hívunk majd adás után, te is ott lehetsz hétvégén a túrautó világbajnokságon. Na, és van egy Sony VB játékunk, ugye? Ez arról szól, hogy 10 után el kell küldeni azt, hogy foci VB, SMS-ben is az 5 óra nyertes, plusz a tegnapi 3-asugrás nyertes, ma reggel bekerül egy kalapba, fölhívunk valakit, kiválasztunk valakit, és ő eldöntheti. Csak úgy, igazából egy könnyű kérdést megválaszolván, hogy melyik ajándékot szeretné, a telefont, vagy pedig azt a gyönyörű, szép, 32 colos, 81 centis, így talán jobban el tudjátok képzelni, Full HD Smart LED TV. Mindent elmondtam, gyerekek. Mennyi körülbelül? Full HD LED Smart TV. A kérdés az pedig természetesen a foci VB-hez kapcsolódik, úgyhogy egy picit készülhettek. Igen, tessék. Hello, Jani, Feri, Balázs, Morning Show. Hello. Dóra. Szervusztok. Hello, Dóri. Dóri, Dóra? Igen, igen. Mindegy, csak nyerjek. Halljuk, hogy szól. Hallgatod a retro napod? Igen. Na és milyenek a dalok? Jók. Mosolygok rajtuk. Hát lehet. Dóri, óranyertes voltál tegnap? Igen. Óra nyertes, jól van, akkor jó helyen vagyunk. Na, mielőtt kiválasztanád, hogy melyiket szeretnéd, gyorsan válaszolni kell egy kérdésre. A kérdés nagyon egyszerű. Legalább 2 szint kellene mondani a brazil zászlóból. Jézusom. Ne csináld. Brazil zászlóból. Van a magyar zászlóban is. Zöld. Nagyon jó. Egy már megy. Nagyon szép. Nagyon jó. Még van a magyar zászlóban az a szín, ami a brazil zászlóban is van. Igen. Sőt, az unió zászlójában is van egy ilyen szín. Esetleg meg lesz. Fehér. Így van! Zöld, sárga, kék, fehér a jó válasz. Hát... meg volt. Nem ment könnyen. Nem. Oké. Xperia Z egy kompakt telefon, vagy pedig 81 centis Full HD Smart LED TV. Az értéke mind a kettőnek nagyjából ugyanannyi. Telefonálnál inkább, vagy tévét néznél? Tévét nézni. Nagyon jó. Na. Hát akkor küldjük neked a tévét, jó? Jó, köszönöm szépen. Hány tévé van a családban? 2. Hát akkor most az egyiket lecserélitek, vagy raktok a retyóba. Igen, már aktuális. Aktuális. Jó van. Oké. Okay. Örülünk, hogy örülsz. Igen, nagyon örülök neki. Nézed a VB-t is? Van kedvenc csapat esetleg? Nincs, de most már fogom. Jó, nézed, akkor küldjük a tévét, szép lesz rajta a futballvilágbajnokság. Jó, köszi, Dóri! Köszönöm, szervusztok! Hello! Ugye a 2 hét alatt összes bejövő SMS közül pedig kisorsoljuk majd a fődíjat, egy balatoni luxusapartman, 2 éjszakára 8 főre, és svédasztalos reggeli, gyerekek, esztek, isztok, valamint 2 darab felszíni zárt parkolóhely. De ez marad, ami megy, az a Sony 4K-s Ultra HD TV, amit a nyertes, aki leviszi a barátait, megkap, ez másfél milliós tévét. Igen, cirka 140 cm-es. Igen, és ez pont a döntő napja, ugye? Tehát akkor tudsz menni erre a 2 napra. Igen, igen. És ki kell vinni a bútort a lakásból, ha be akarod vinni a tévét, ez akkor. És hogyha lefordítjátok a tévét, akkor azt is használhatjátok svédasztalt. Igen, de tényleg, konkrétan. Na jól van, van még egy játékunk, valakivel 3-as ugrás játszunk már is. 3-as ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggel. Halló, sziasztok, Mária vagyok. Mária, hello Mária. Mi újság, Mária? Jaj, nagyon örülök, hogy fel. Kerültem erre a listára. Igen? Uh-huh, igen. Hát már van egy Sony ajándékcsomagod. Nagyon örülök neki. Oké, milyenek a kérdések, Jani? Halálosan könnyű. De szeretem, amikor ezt mondod. Ezt szeretem, mikor ilyen kegyes van az emberekhez. Mehetünk? Persze, menjünk. Elesett. Igen, menjünk. Vagy mi történt? Elvágottál? Na figyelj, így szól az első kérdés Zserikát nyakbalkasztó. Melyik hazai rockcsapat sláger az Adjon az ég? Nagyon jó. Mehetünk tovább? Igen. Így szól a második kérdés. Derikát egér alá tétért. Ki volt Irak diktátora az Öböl háború idején? Irak diktátora. Hát egy nagy híres diktátora volt Iraknak. Igen. Ki üti a gépet? Apu üti a gépet? Aha. Irak, nem Saddam Hussein. Persze. Nem. Josip Broz Tito. Ne hagyatkozzatok a gépre, azért ez tudható. Így van, Hussein, Saddam Hussein.
Harmadik kérdés mehet? Próbáljuk meg. Gyors az internet? Nagyon. Nyit szól a harmadik kérdés dedikált óráért. Hogy nevezik magyarul a kozmopolitákat? Kik ő? Kire mondják, hogy ő vagy ő kozmopolita? Igen. Hogy hívják a férjedet, aki üti a gépet? Igen, azt kérdezted, hogy kozmopolita. Magyarul hogy mondjuk ezt? Világi, vagy... Világpolgár. Jó! Nagy világi polgár. Félreütöttétek? Én ütöm a gépet egyébként, a gépet is én ütöm. Ja, te ütöd a gépet, a férjed ott kibicel? Jó van. Hát, igen. Atya Isten Mária, jól van. Köszi a játékot, küldjük neked az ajándékcsomagot, és megvan dedikálva a nyakba, akasztó az egérrel átét és az óra. Ügyesek voltatok nagyon egyébként. Nagyon szépen, köszönöm. Köszi. További szép napot nektek. Ciao, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Gyerekek, óra előtt még egy zene, nem? Világos, hát retro nap. Hát retro nap, 9 után úgyis érkezik Ákos, egy kicsit kevesebbet zenélünk majd, de őt is megszakítjuk ám egy jó kis carpe diemért. Ezt neki is meg kell értenie. Egy lánycsapat jön most itt a retro napban, Szelávi, őket is nagyon szeretjük, szerintem mindenki ismeri az ős lágerüket, mi pedig jövünk a hírek után. 9 óra múlt 11 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani, hello Feri, hello. Drága hallgatók, itt vagyunk, retro napot tartunk. Kapom az SMS-eket. Szújó Maci írt éppen ebben a világban. Hallgatja a zenéket, imádja, és megállapította is, hogy rohadt öregek vagyunk. Nem ezt a szót használtam, visszajöttem, hogy mi is itt zokogunk a stúdióban, hogy ez már nagyon régen volt. Igen, és mennyi minden marad még ki, gyerekek, hogy itt még itt nézegetem a felhozatal, tehát hogy a Fresh-től kezdve, a Kerozinon keresztül még, antya, úristen. Hogy mit lehetne itt még csinálni? Hát DJ Oti tud még egy másikat is csinálni. DJ Oti 6 napra való szettet tudna összetenni, a Subbase Monstertől kezdve még egy-két Animal Kenny, mert ez Gangsta Zoli keleti oldal, nyugati oldal, tehát annyi minden van, hát egyszerűen nem tudtunk, hogy súlyozni. Na, annak mondjuk örültünk volna a Gangstának, mi a Janival. Aha. Keleti oldal, nyugati oldal? Nagyon akarod, akkor még szólhat. Megszakítjuk majd Ákossal a beszélgetést, még van. Jó, de hát egy Carpe Diem álomhajó nem maradhat. Igen, nem, mint hogyha ezek nem lehet, volna, nem mehetünk el. Nem, mint hogyha ezek nem lettek volna nagyon igényes zenék, természetesen a maguk módján azok voltak, de akár egy igényesebb, még igényesebb szettet is összerakhatnánk így ebben minden, az időszakból. Persze. Figyelj, ez most nyilván a még igényesebb. Igen, de hogy ezt akkor nagyon divat volt szeretni, meg szerettük is, most divat leszólni, de közben a leszólók között a legtöbben egyébként erre ugyanúgy csápoltak és rázták, csak kicsit most már divat cikizni, nem? De akkor ott álltál a Happy Gangen, ott álltál a Ford F Clubon, ott álltál a Hip Bonanzán, vagy a Hip Hop Boyzon, érted, és hallgattad ezeket a zenéket, nem? Tehát, hogy csak most már egy kicsit divat azt mondani, hogy hát ez mennyire régi. A Bonanz azért más kategória. Hát érted, ott a minőség. Éjszakás voltam, de most nem sietek aludni, nagyon jók vagytok, írja egy hallgató. Istenem, mennyi kis ugrabugra köcsögöt vertünk le anno. Na, jó. Most igen. Meg így dúdolok, úgyhogy gondolom úgy lenne fel, ha most jól szájba verném magam, írja Pata. Bérezó tavalyi Ausztráliát átszelő veterán autós verseny szervezett nagy sikerrel. Igen, a Bérezéssel beszéltünk mi, sőt, mi több, hát mi ugye egy rádióban dolgoztunk, ő kiköltözött Ausztráliába. Nem is nagyon akar hazajönni. Kicsit frusztrálva érzem magam, amikor elnéztem balra, és egy kopasz nagy darab férfi nyakán egy tenyéri tetoválása hallgatta a rendkívüli számot, vár ránk anyá. Telitolokból tolom a repet, 33 éves anyuka vagyok. Te jó, és te jó, hogy a vőlegényem nem lát. Elállna az esküvőtől, írja nekünk egy hallgató. Na, érkezik hozzánk Ákos? Hát egyszer érkezik. Igen. Pisil? Hosszú az út. Mire ideért érted, földgyűlöm lett. Hát, nem, leült kint a kanapére. Menjünk, hozzuk be megfáradt testét, mert hogy dalpremierünk is van. Ezen egy dal erejéig szakítjuk meg a retro napot ma, mert hogy elhozta nekünk Ákos az új dalát, és ez az, amit ugye már Hauber Zsolttal együtt írt. Így van. Mert hogy állítólagosan, de ezt majd mindjárt ő mondja, megtörtént a nagy kibékülés. Még a dal címe is ez, hogy újra kezdhetnénk. Valószínűleg ez is benne van, nem? Hogy ketten újra csináltak ebből egy dalt, azt hajrá! Aztán hajrá! Uh-huh. Mennyit pisil? Aha, de hát tényleg? Figyelj, nagy lugosít, fegyver. Vagy mit csinál? Hidratál? Hmm. Vagy folyadék? Lébőt kurán van? Figyelj, azért ős a tínédzser már, biztos ilyenkor már... Érted, ilyen korán reggel, még 4-10-kor biztos tök fájdalmas. És hosszadalmas. Hát, arra gondolsz, hogy az ő korában már a szímeringek nem zárnak, úgy? Hát, meg a kövek mire kigurulnak. Ő már endoszkóppal pisil. Volt vesehomokom, üvöltöttem én is. Jó. A gyerekek, hallgassunk meg addig még egy dalt. Jó, aha, nem tudnánk miről beszélni. Meg akarom. No, itt van már. Hello! Ne kapkodj! Ákos!
János, jó reggel! Jó reggel! Az a rohadt vesehomok, mi Ákos? Köszönöm kérdésetek, még megy. Apu, jól van. Hallottuk a csörömpölést. Ugye? Azért örülök, hogy hallgatók is jól hallják, hogy minden működik. Igen, csattan. Na mi újság, mi van veled Ákos, semmi? Semmi. Ami veletek. Nagyon örülünk, hogy tudod, itt vagy. Tudod, hogy beszélnek rólad a szakmában? Semmi. Ez a legnagyobb duma. A legnagyobb duma. Most mi van? Én úgy tudtam, hogy ketten jöttök. Már összevesztetek? Nyugtass meg, hogy nem. Persze, ez így szokott lenni. Rajta akart lenni a lemezet? Valahányszor. Rajta is lesz. Hölgyeim és uraim, ma nagy bejelentésekkel készülünk. Egy nagy sajtótájékoztatóra fogok ellovagolni, ahol hivatalosan is bejelentjük, amit már mindenki tud, vagy sejt legalábbis, azt, hogy Haber Zsolt és én újra együtt fogunk dolgozni. Már 2011-ben megkerestem őt, akkor még nem találkoztak a szálak. Aztán a 2084 szintis lemez nagy sikere után már az egyik előadásra meghívtam vendégként, a Volt Fesztivál ma a backstage-en ott volt, és akkor mint egy ilyen régi harctéri paripa érezte a először is hallott az ágyütűz hangjait, és megérezte a puskapor szagát, és akkor láttam, hogy fölcsillannak a kis szembogarai, és akkor már én terveztem vele régebb óta egy együttműködést, ami valahogy nem akart összejönni, most meg hál' Istennek megvan. Sokat segített ebben az, hogy a tavalyi esztendőben 20 éves volt életem első szólemeze, ezen a Zsolt is dolgozott, egy dal erejéig szerző volt, meg különböző hangszeresi feladatokat végzett, és meghívtam a jubileumi 20 éves tavaly évvégi koncertre vendégként. És hát nagyon szerette a közönség, láttam rajta is, hogy nagyon meghatódik, meg nézd, voltak hullámvölgyek a kapcsolatunkban, de végül is ez egy 30 esztendős barátság, kimondani is szörnyű. Tehát mi a Fazekas gimnáziumban találkoztunk, ő szólított meg engem és a akkori zenekarába hívott énekesnek, és hát azért jó dolog, bármilyen nosztalgikusan vagy hülyén is hangozzék, de ez egy nosztalgikus műsor, én is érzem a balatoni lázat. Ugye, mi nem tudod, mi jön? Tehát, hát nézd, jó visszatérni egy ilyen kamaszkori barátsághoz. Az, hogy megkerested, az hogy történt? Mert ugye mondtad, hogy nem voltatok jobban, tettél neki egy felajánlás, azokat a jegyeket ő ugye nem fogadta el, de nyilván nem úgy, hogy elmentél egy fresh koncertre. Elküldtem Igort, Szafetet és Kazacsokot. AK-47-essel is, igen, és most szegény kényszer alatt dolgozik. Nem, hát először is fölhívtam, meghívtam a koncertre, jöjjön el, érezze jó magát, kicsit ismét ezt az atmoszférát próbálja megtapasztalni, meglesni, hogy milyen, hogy lenne kedve ehhez. Hát én egy, hogy mondjam, egy túlbuzgó pali vagyok, velem nem könnyű dolgozni, el kell fogadni azt a helyzetet, azt az energiaszintet, amiben be kell illeszkedni. Az akkori zenésztársaim Lepés Gábor és Bánfalvi Sanyi, ugye Lepés a billentyűs, Bánfalvi a dobos, ővelük nagyon jól megtalálom a hangot, ők nagyon jól érzik a szerepüket ebben a konstrukcióban, el tudjuk viselni egymást, mi több szeretjük egymást, és ebbe illeszkedik most negyedik kerékként a Zsolti, négyesbe fogunk játszani, egy nagy bejelentésünk, hát számunkra nagy az, hogy december 13-án az Arénába szeretnénk koncertezni, a Zsolt nem csak zeneszerzőként fog közreműködni az új dalok és a stúdió munka során, hanem a zenekar teljes jogú tagja lesz. Úgyhogy mi tulajdonképpen a saját érdeklődésünket és izgalmunkat szeretnénk fenntartani a saját munkánk iránt, mert úgy gondoljuk, hogy ez az állog annak, hogy mást is érdekeljen. Úgyhogy mi most tényleg talán túlzónak hangzik, de kamaszos izgalommal készülünk erre az eladásra, készülnek az új dalok, az első meghallgatható összekevert anyagot el is hoztuk nektek, hogy itt mutassuk be az adásban. A dal címe az, hogy újra kezdhetnénk. Ez egy olyan dal, egyéb maga a dal cím is már ilyen, hogy mondjam, sugalmaz dolgokat. Kicsit olyan, mint annak idején az utolsó hangos dal volt, hogy amikor elvittem egy rádióba, akkor mindig rákérdeztek, hogy nyugdíjba megyek-e már. Ugye, hogy erre következtettek a dal címből. Azt fontos elmondani, hogy itt nem a bonanza újra alakulásáról van szó, ugye ez mindig így várják emberek, sok ember úgy gondolja, hogy igen, hát nálad mindig ez a második kérdés körülbelül, hogy mikor lesz. De ez egyáltalán nem baj, ez nagyon törvényszerű. Én ezt nem tartom egy nagyon, mondjuk túlontúl fantáziadús vagy ízléses dolognak, mert van egy csomó aktuális gondolatom, feladatom. Ilyen nosztalgikus produkciókhoz azok szoktak visszanyúlni, akik éppen nincsenek benne aktuális ügyekben. Nekem azt tetszett a Zsolttal való együttműködésben, amikor elkezdtük, és akkor öntötte rám a demókat, és elkezdtünk együtt dolgozni újra, hogy
hát nem a múltunkkal akarunk élni, hanem nyilván a múltunkra építünk, az, hogy mi szerzőpáros voltunk hosszú esztendőkön keresztül, és mondhatom, hogy igen sikeresen működtünk együtt, zenekari társak is voltunk, hogy erre az alapra alapozva most új dolgokat hozunk létre. És tervezel valami izgalmas dolgot a közeljövőben? Nem. Nem, izgalmasat nem. Izgalmas dolgokat egyáltalán. De hát közben meg, ugye, tehát most még, tehát nekem az a sors jutott osztályrészül, hogy cikázható különböző stílusok között, és a közönség egy jelentős része ezt elfogadja, mert mindig úgy éli meg, hogy kap valamit tőlünk. Hát végülis nekünk ez volna a dolgunk, hogy adjunk. Most más zenésztársakkal a Karcolatok 20 című tavalyi programnak az utóvéd harcai zajlanak. Bánfa Vésanyi dobos abban a formációban is alapember, Samu barátom basszusgitározik, Szakos Krisztián a billentyűs hangszerelő, Kékkői Zalán a gitáros. Velük turnéztunk a tavalyi esztendő végén ebben a színházi turnénkban, a Karcolatok 20-ban. Nemrégen megjelent ebből egy DVD, CD, nagyon szép lenyomata ennek a jubileumi koncertsorozatnak. Ennek vannak most külföldi előadásai, Párizson már túl vagyunk, Moszkvába megyünk éppenséggel, hónap este utazunk. Úgyhogy velük továbbra is muzsikálok, később is tervezek velük, de most az új formációról szeretnék beszélni, mert azért jöttem az új dallal, az teljesen más hangvételű muzsika, mint amit tavaly év végén játszottunk. Talán azt mondhatom, hogy a nagy sikerű 2084 album és turné hangvételihez térünk vissza, de a Zsolt a zeneszerző, tehát egy sokkal kevésbé mondjuk szűk zenei világot fog kapni a hallgató, mint az enyém, vagy egy másik szűk zenei világot, de ez az övé. Zeneileg nem is nyújtok akkor vissza ahhoz a nagyon régi közös múlthoz, ami volt. Fogunk játszani feldolgozásokat, és mondtak, hogy a 2084 turnéban is játszottunk, de ezek idézőjelek. Tehát most nem akarjuk sem magunknak, sem másnak azt hazudni, hogy most ez újra az van, mert ez így nem igaz. De ez azért a közös múltunk, a közönséggel közös múltunk, ami ez vissza lehet nyúlni idézőjelek között, és anélkül is. Csak nem szabad hamis képzetet kelteni önmagunkba se és másba se. Jött egy SMS, Ákosnak üzeném, sok a melléduma, kitér a kérdésre, hogy Huna Zsóti. Zsolti igazi sztárakat, ő még alszik. Huna Zsóti. Ő még Zsoltot alszik. Lesz a sajtájon együtt. Na jó, meghallgatjuk akkor ezt a dalt, jó? Ha már ennyit beszéltünk hát nem tudom, róla. Ha gondoljátok. Na, bekészítettük, ugye mondtuk már reggel, hogy ez az egy kivétel, mert hogy ma ugye retro napot tartunk, és hihetetlen Happy látni, Gang hogy... és Szelavi dalok közepette. Majd nem olyan jó, mint ezek, úgyhogy fogod látni, hogy ez beleilleszkedik a műsorban. Na, utána jövünk még vissza, nem? Hát egy Happy Gang miatt, ne viccelj. Ja, nem, Ákosa. Ja, mert addig tolj egy vízhajtót. Ma már túl vagyok. Újra kezdhetnénk dalpremiér itt a Morning Show-ban, utána pedig jövünk vissza. Morning Show dalpremiér. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. Ákos dalpremiér, újra kezdhetnénk, ez a dal címe, írja valaki, jó ez a Retro Piero. Milyen aranyos ember. Szeretnek itt téged, látod. Nem, hát viszitek a prímet, és megy utánoltak a közönség. Igen, Ákos szintjein nincs több effekt, mindent belerakott. Gyerekek, ez a dal zseniális. Ákos, a bali számlaszáma a régi. Ugye ez arra írek, hogy a tipikus Tero mellett én azért elég sokat kampányoltam, igen. Jó, mert azok a gyakér műsorvezető társait nem értik a kultúrát. De legalább egy ember volt, aki ment veled. Igen, csak tudod, kettőnk között az a különbség, hogy én mondjuk elmentem a koncertre, meg még... Hát ők nem érnek rá, csak korán kelnek, az későn van a koncert, tudod. Ákos, nagyon kellene három ilyet, segíts meg, itt Tündéri volt, segített, el is ment három barátom, olyan rendes volt egyébként. Köszönöm, Balázs. Tök rendes volt. Tök rendes volt. Na, megnézem, hogy hol van az euró, aztán beszélgessünk már tovább. Valutázunk, Ákos, valutázunk. Na, figyelj, ha már retro, azért a régi bonanzás korszakokból azért volt olyan haj, amit te hordtál, amit már azóta te is megbántad, gondolom, nem? Tehát, hogy én emlékszem olyan... Főleg az anyósom, igen, ő már akkor szólt, tehát... Cof hátul oldalt felnyírt lófarok, ezeket imádtam, bocsánat, akkor az egy divat egy volt. Egy lényeges elemről megfeledkeztél, a zöld befőttes gumiról, amivel oldalt felnyírt lófarok. Igen. Hát akkor ez egy jó ötletnek tűnt, sok más egyéb ötlettel együtt. Ezek fölött kicsit nem volt az rohasszel, még a Pantera énekesének Phil Anselmónak is volt olyan. Még egyszer mondom, nekem is nagyon tetszett, de ez már nem tetszik annyira. Igen. Na ugye említetted a zenekart, hogy ugye nem nyilván sokan érják, de hogy nem egyfajta Ákos Haber összeállításról van szó, ugye Leppe, Bánfa, Sanyi, tehát négyen vagytok. Ezek a külföldi koncertek, ezek micsodák? Négy tagú kvartett. Bevásárló turizmus. Kimentek Londonba egy kicsit shoppingolni? Az még oké, de most mit csináltam? Köszönöm, hogy rákérdeztél, játszottunk Londonban is, ott
oda visszajárunk most már 5 esztendeje, viszonylag nagyobb klubokba, kisebb színháztermekben tudunk teltházat csinálni. Amit pedig most csinálunk, az a Balassi Intézet rendszerében zajlik meghívásos alapon, és azok sokkal kisebb helyszínek, amekkorát a külföldi kultúrintézetek tudnak kínálni. Kint élő magyarok? Egyértelműen, aha, persze. De voltak egyébként például ilyen színesbőrű lányokat láttam a párizsi koncertünkön, akiket nyilván magyarok hurcoltak oda el. Reméljük, hogy nem akaratuk ellenére. Nem úgy tűnt. Mosolyogtak. Hát nem látok a szép alá, hogy Bilicsbe volt a lábuk, de úgy tűnt, hogy jól érzik magukat. És Moszkvában is például ebbe a felállásba mentek? Tehát ez már így, nem, ez a felállás? Nem, a mostani menet, ahogy el is mondtam korábban, ez a Karcatok húznak az utóvédharcai. Ezt a műsort közel 20 ezer ember látta a színháztermekben a tavalyi esztendő végén, és ennek a műsornak a külföldi eladása volt a londoni, mondhatom nyugodtan nagy sikerű eladásunk. Ugye az ott piaci alapon megél, mert a diaszpóra olyan nagy, tehát rengetegen vannak Londonban, tehát ott tudunk teltházat produkálni. Franciaországban, tehát Párizsban például sokkal kevesebb magyar él, de aki élt és mozgott, az ott volt. Visszatérve azért Tiketen Ahoberral érdekes látvány lehettek, hogy így este, amit meséltél itt a zene alatt, hogy hajnali fél háromkor még oda tapadva a nem tudom, a hangszólóra ott próbáltok valamit így állítani ketten, tehát mintha gyerekek lennétek újra, ez kicsit öreg, olyan. Öreg srácok vagyunk, de azért a helyzet az, hogy bármilyen profán is ezt kimondani, mi nagyon szeretjük, amit csinálunk, és nagyon szeretjük a közönségünket, és tényleg izgatottan várjuk azt, hogy mit reagálnak az új dalainkra, és jó volt így kicsit barátkozni, egymásra találni hosszú esztendő után. Én nem tudom, hogy ez meddig tart, nem gondolom, hogy most örökké fog tartani, de most mindenképpen egy jó hosszú időre programot ad nekünk az, hogy együtt dolgozunk, engem még mindig a Zsolt szerzeményei ihlettek meg Bonanza időben is, ez most is teljesen egyértelműen látszik, hogy őt is beindította ez a felkérés, hogy újból komoly szerephez jut, és ontja a demókat, és jobbnál jobbak. Egyedül arra kell vigyázni, és ez közös elhatározásunk, hogy bizony az, hogy most már 25 éve, vagy talán régebben is jelen vagyunk a zenében, stúdióban dolgozunk állandóan, ez a mániánk, a hobbink, a szerelmünk, az átkunk, az áldásunk, hogy ne egyértelműen a régi elemekből építkezzünk. Tehát, hogy ez egy mai produkció legyen, mert ez akkor tisztességes, meg akkor ízléses, hogyha, ahogy korábban mondtam, a régi dolgokra épít, de azért mai. Hát nyilván. Volt olyan, hogy a szám mielőtt nekifutottatok a számnak, akkor felmentél a padlás, és leszettél, hanem mondjuk egy régi porosodó múgot, és aztán újra beüzemeltél. De most akkor ezt komolyan kérdezem. A helyzet az, igen, ezt még a 2012-es 2084 című lemeznél csináltam, hogy az egész lemez úgy született, hogy egy korábbi lemezen, a 2011-es Katona imáján volt egy olyan szám, amit én internetes nótákból, internetes okosságokból szőttem össze, hogy főleg régen voltam jó, de akkor sem mindig, stb. Ez volt a Főleg régen című szám, és ehhez adekvátnak tűnt, helyénvalónak tűnt a régi hangszíneket leporolni. És amikor ezekkel a régi hangszínekkel molyoltam, meg a régi szempler szintit bekapcsoltam, akkor egyszerűen, hát szégyen, nem szégyen, nosztalgikus érzések kerítettek hatalmukba, és azt mondta, hogy jó, és egy egész lemez kéne ennek szentelni. Ebből lett a 2084, és most is ezen a vonalon megyünk tovább, azzal bővül, vagy színesedik a paletta, mondhatom, hogy a 2084 tényleg nagyon sikeres turné volt, tehát több mint 200 ezer ember nézte végig a szintirok buljainkat szerte a hazában, tehát itt nyilván nagy fesztivál fellépésekről, Szigetről és Voltról is van szó, de volt önálló nagy aréna koncertünk is, hogy hát ezen felbátorodtunk, hogy ezt a vonalat érdemes folytatni, hogy erre nagyon rezonál a közönség, épp úgy, ahogy ti is retro műsort tartotok. Hajaj, hát mindjárt mennünk kell, mert jön a Carpe Diem álomhajó. Sose gondoltad volna, hogy egy ilyen akkor fog kiütni. Akkor nekem is mennem kell, tehát nem akarok zavarni. Ne haragudj, de hát rasson át kell adni a helyet, mert a Carpe Diem álomhajó már nagyon erőszakos. Egyébként a retro nap miatt is sajnálom, hogy a Zsolti nem jöttem, meg akartam neki köszönni a fresh lányokat, még soha nem sikerült. Istenem, hát ez a Boogie Nights, ne viccek, vár ránk a nyár, hát... De jó is volt. Én igen. Nagyon régóta szerettem volna bekerülni közéjük, de úgy érzem, ez az álomhajó már. Egyébként közéjük bekerülni. Hát, Virág, Viki. Ha nekem is életcél volt egy időben, de akkor már sajnos házas voltam. Igen, de ha nem lettél volna, se lett volna esélye. Meg a testvagasságod is, na mindegy. Elvéreztél volna. Jól van, van egy új videóklip is, ezt mi kiraktuk a Facebook oldalunkra, van közös fotó, a dalt pedig nyilván játszani fogjuk, hát ezt majd Titus lényegében nem a szelektor dönt és a hallgatók. Így van, így van, így van. Sokszor hallottam már ezeket az érveket. Remélem, hogy a szelektor és a hallgatók hogy is úgy ne, döntenek. Hát kíváncsi, ne viccelj. A videoklipről csak annyit, hogy ez egy szöveges klip, tehát ez most senki ne nagyjátékfilmre gondoljon, hanem olyan dalszöveges klipre, ami lényegében csak egy kis képi illusztrációja a dalnak, vagy YouTube-on most már elérhető. Ákos, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy
itt voltál. Köszönöm, hogy köszönjük. Ünnepre túsztál. Sötét kék rövid ujjú pikisóra. Mert mindig halálba cinkeltek. Hogy kicsit mindig túlöltözöd ezt a dolgot egyébként. A zakóellenes ligához jövök. De bármiben jöhetsz, akkor is megvonhatsz. Tudod, hogy itt így is úgy is kapsz, úgyhogy teljesen mindegy. Kár, hogy a hallgatók nem látják ezt a szép rózsaszín anzugotokat, amiben vagytok. Köszönöm a lehetőséget. Igen. Fél tíz múlt, pontosan 4 perccel. Carpe diem álomhajó. Nem maradsz itt? Nem hallgatod? Nem a Conchita Wurstnót? Minden jót, csókolom. Ezzel folytatjuk a retronapot, jövünk a zene után. 3:40 lesz, pontosan 3 perc múlva. Hello mindenkinek, jó reggelt kívánunk. Hát itt se ő énekelt. De ugye? Viszont jól nézett viszont, ki, hát most. Viszont. A hajó oldalán. Ott lebegett. Elképzelhet az ember őt is az oldalán. Igen, lebarterezték egy utazási irodával, kimentek, Stavros mellé leforgatták a videoklipet. A klip végén ott volt, köszönjük a Yorgos Travelnek. Igen. Emlékeztek? De jó. Nagyjából így ment. Klipturizmus Görögország. Santorini, Rodosz. Ilyen iszonyat vad kelet volt. Tehát, döbbenet. Hogy akkor az így belefért. Igen. De ennek a szöveg felét nem is érted, amit a... Ki? Erős? Az erős volt, ugye? Mm-hmm. Igen. Erős Spiggy Boy. Nem, ez nem a Spiggy Boy, később. Az összeállt a Spiggy Boy-ja, persze, aha. De hát ő nem. Ő az erős Attila volt, és ugye a Fanny, aki nem a Fanny volt, mármint hogy a Fanny volt, nem dekoratív, de nem ő énekelt. Nem ő énekelt. Később volt egy utazós műsora, te hogy szerette. Igen. Fanny. Volt, hogy búvárkodott. Neoprén nélkül. Azért vettem 100 Hz-es tévét. Hogy nagyon felbontásban láthassam. Na jó, nincs még vége, van még, jó? A mester már volt. De a mester egyik zenekara még nem. És az olyan zenekar volt, hogy 5000 forintért megbüntették őket, ha felvették a plüssállatot a színpadra. Levontak Brandontól, Julientől. Ki volt még? Brandon, Julien, kik voltak? Úristen, várjál, ki volt még? Levontak tőlük pénzt Zektől, de Zek, Brandon, Julien, levontak tőlük pénzt, ha lehajoltak a plüssállatért. Bizony. Mondjuk Kozsó mindenért vont tőlük pénzt. Még Kozsó. A nem néztek szépen. A magyar pop a szakma. Igen. Don Kingje. És ott volt talán Julien, aki, nem Julien, Brandon, az a felállóhajú srác, aki 26-nak hazudták, de akkor volt 42, mikor bekerült a Shygazbe. Ő volt a Zek. És 26-ot kellett mondani magáról, és 20, akkor volt 42 éves. Emlékeztek? Igen. Julien. Na, hát nem hagyjuk ki őket se, nem? Nagy klasszikus volt, szintén 1997. Fehéringben először, majd félmeztelenül bőrgatyában táncoltak a fiúk ebben a videoklipben. És hát aztán ők összevesztek Kozsóval, akkor volt ez a nagy biliborulás, és a nagy szakítás, aztán el is tűntek a sülyeztőben. Ki nem veszett össze Kozsóval? Ez is igaz. Egy jó kis Shy Guys, utána jövünk vissza. 3:40 múlt 4 perc, gyerekek, mestermű, össze volt rakva, nem? De nem neked szólt. Csoda, hány interjút csináltam velük. Nekem se. Ja, Istenem. Na jó, van, még egyetlen egy dal belefér, aztán... Igazából vége. Egy lassú dalt választottunk a végére, ez szerintem nagy klasszikus és szép lezárása ennek a retro napnak. Lassúval nem mindig jó abba hagyni, vagy befejezni, de ez már ugye olyan 3:30 föloltják a lámpákat, lassúzol még egyet. Már a videodiszkóban. A porrakat, amit nem törtek el. Igen, és a videodiszkó egy utolsó nagy lassúzás, és utána szépen vége, de hát ez is egy nagy klasszikus. Úgyhogy mindjárt megmutatjuk, hogy miről van szó. Szóval Csabi, hello! Jó reggelt! Nagyon megvágott, mi? Ilyen hangosan a kollégák még sosem hallgatták rá a rádiót. Igen. Szerintem. Ákosék itt vinyognak kint a menedzserével. A rádió, sírva örjön mindenki. Persze, jó volt. Most már röhögünk, de akkor, mondjuk ez akkor se, nem? Nekünk legalábbis. Egy Carpe Diem vagy egy 4F Club azért azt én is énekelem, de Shy Guys, hello, azt nem. Tehát, hogy azért ennyire nem. Én nem hittem a szememnek, amikor először megláttam. Ott álltam bent a tébusz, és mondom, Jézusom, ez mi? És össze voltak rakva, profik voltak, össze voltak rakva, jó klip volt, zene meg volt csinálva. Minőségű anyag volt akkor a klip is. Igen. Akik forgatták, ugye mi ismertük egyébként a stáb nagy részét, egy csomó olyan persze. Operatőr volt, akikkel mi is együtt dolgoztunk, és ők is mondták, hogy hát gyerekek, hát van, de érte, van, bújjani kell. És a Sing Singben meg akartátok őket verni. Az érdekes, hogy a JD, hogy a Shy Guys-nak a vezérénekese, aki a legjobban énekelt, a Sing Singben ő volt az elődöm. Tehát amikor ő kiment Amerikába, de Julien is jó énekes volt. A katonaság elől, akkor
így kerültem én be a Sing Singbe, az ő helyére. Csordás és aztán, Levente. Így van, aztán JD-ként tért vissza 26 évesen. Igen, aha, 26 évesen. 26 igen. Igen. Amikor a Csabi oldás lett, akkor ő már negyedikes volt az általános iskolában. És rácsodálkozott, hogy jaj, télen hideg van. Nagyon jó. Na, te sokat voltál, egy nagy klasszikus. Én még általános iskolás voltam. 1990-91, maximum 92, nem tudom megmondani pontosan, hogy mikor így ez a dal, de hogy ez biztos, hogy nem régebbi, valóla körül. Ugye? Úgyhogy ezzel zárjuk a mai retro napot. 5 perc múlva, pontosan 10 óra egy SMS, szorítom a csajt, ha most nem csókolom meg, akkor buktam a mai 4 kólát, amit megvettem. Már erre gondoltál, bizonyám, ha itt nem smároltad le, akkor utána a lámpa felolt, kizavar, hazamegy, és vége. Megcsókoljam, ne csókoljam, megöleljem, ne öleljem. Haza kísérjem, ne kísérjem. Mondják nekem, mi legyen, mi legyen. 4 kóla. Hát ez egy nagy klasszikus. Na, okay. Igen. Egy szép befejezés a mai napnak. Na. Hát ma kevesebb témánk volt, de szerintem ez érthető a retro napnál, ugye ez már megszokott, hogy kevesebbet témázunk, de egy-egy olyan műsor, amikor több zene van, és kevesebb beszéd, ez abszolút belefér. A tracklista videoklipekkel kiegészítve, ez nagyon fontos, fönt van a morningshow.hu-n, az összes dalt meg tudjátok hallgatni, úgyhogy közben sírtok a videoklipeken, hát a nagy VHS korszak, ugye, dübörgött. Úgyhogy gyönyörű klipek készültek. Tehát ez szerint DJ Oti nem csak szimpla fellépéseket fog vállalni majd, ahol pörgeti a lemezeket, hanem videodiszkóba is hívható vagyok. Igen, mindenhova. Csabikám, egy jó bonanza egy a végére, rendben van, nem? Hát ez nagyon ott volt. Hát ez kell. Nem, igen. Csak ez az egész úgy, hogy volt. Klassz volt. Hát voltak kilengések, de a nagyja azért az elég. Az is hozzátartozott. Hozzá? A kilengés is a tiéd. Az egész 90-es évek ilyen volt. Abszolút. Csabék egyébként annak idején kiutálták az egyik ródjukat, aki Ákost hallgattatott velük. Tényleg? Az egyik legjobb barátomról van szó, és ő vitt magával Ákos kazettákat az akkori Sing Sing turnéra, ahol ő is ródolt, és akkor a Csabék látványosan utálták ezért. Hát igen, meg azért is, mert több nőt vart le, mint ő. Azt nem tudom, hogy egyébként nyilván ez nekünk a fiatalságunk, meg persze mondják, hogy generációs élmény, de hogy a mai zenékből válik-e majd ilyen, tudod? Akár egy Lady Gaga-ból, akár egy Avanciból, akár bármi olyanból, hogy tud-e egy ilyen, mert mondjuk már egy Jacko az, amit mi játszunk, vagy bármi, de hogy ezek a mai zenék, ami megy, és baromi nagy sláger, nem tudsz rá 20 év múlva visszagondolni, nem? Úgy, hogy úristen, mit csináltál akkor, ezekhez mindegyik. Nem fogsz annyira nagy dömping. Happy Gangről gondoltad volna, hogy 20 év múlva de jó lesz meghallgatni. Nem tartozik már hozzá élmény. Most sem volt jó. Most sem volt annyira jó, de szerettük. Mindegy, mert ez majd nyilván 20 év múlva kiderül, de ezek nagyon, nagyon jó kis dalok. Hívjuk a nap hallgatóját, és ugye már csak egy ajándékcsomag. Van, adunk neki pluszt? Mindjárt megnézzük. Meg fel kell tennünk ugye egy kérdést is. Igen? Nem. Milyen kérdés? Nem. Megleptél? Azt kérdele megzenni, Csabi. Az bizony, Morning Show! Hello! Szervus! Hello! Nem írtad alá? Janjo, J-betűt tettem talán. J-betű, Jansoá, ezt mondtad? Janjo! Igen. Azt írtad nekünk, ezzel teletél a naphallgatója, ez a retro nap olyan, mint a 3-as metró. Nagyon régi, de még mindig nagyon megy. Körülbelül egyébként. Úgyhogy te vagy a naphallgatója. Jó? Adunk neked egy szép ajándékcsomagot, és hát tele vagyunk csomó minden más ajándékkal. Ezeket hallgass meg a reklámblogban. Jó, szép dolgokat kapsz még. Jó, köszönöm szépen. Hogy tetszettek a dalok? Nagyon-nagyon, én ezeket hallgatom. Tényleg, még most is? Hát a Juventus mixek meg ilyenek vannak a pendrive-omon. Jól van. Uh-huh. Figyelj, a videoklipeket meg tudod nézni a morningshow.hu-n. Jó. Ciao. Okay, köszi, sziasztok. Hello. Hát a nagy ember csinálta a Juventus mixeket. Igen. Amik, ugye? Hát 4-5-6 CD ment. 50 ezres tételekbe fogytak el akkor. Benzinkutakon mindenhol kapható volt. Az összes nagy magyar. Most meg már csak Tancsabát lehet kapni. Igen. Igen. Aki ügyes, ott van. Csabikám, remek zenei lesznek? Tehát ezek után ezt a kérdést hogy mered feltenni? Valaki kérdezi egyébként, hogy nem Abaházi volt Mr. Rick? Kicsit olyan, de még külsőre is. Nem, te voltál? Nem én voltam. Akartál, de nem sikerült. De mind a mai napig ismerem meg. Jóban vagyunk, meg néha szoktunk találkozni. Zárjon be a gyár, volt ma? Hogyne, azzal kezdtünk, illetve az volt a második dal a Baby Sisters után, még fél hét előtt zárjon be a gyár. Hát tőle nagyon más nem is tudtunk volna leadni, mert nem volt más dala. Aztán ő is megtért. Igen, abba itta. Hát figyelj, ezek után csak hogy éres legyen a váltás, és a hallgatók is érezzék, hogy itt most véget ért a retro nap, egy jó Calvin Harris-t Ayamarával, ezt tudom ajánlani nektek, jó? Hú, de jó! De várjuk! Egy éres váltás, az, visszahozol minket a hétköznapokba, igen.
555-55-00, ez a telefonszámunk, holnap pedig Vörös Marti tér. Nem elfelejteni, nem a stúdióban jelentkezünk. Ez a pesti kitelepülésünk tulajdonképpen, kis túlzással, nem vagyunk többet Pesten élőben láthatóak, úgyhogy gyertek oda, egy sókár kamion mellől jelentkezünk majd, szép kamion. Szép lányok, DTMS autók, meg én megígérek mindent, te ne szólj semmit. Majd elviszed a balhét. Ha nincsenek ott, hozzám jöhettek. Igen, várjuk a puncskockákat és a diplomata pudingokat beleszúrva egy kis kanállal, kis villával, fordítva. Jani, a reklámszületekben minden 70 pluszos boldogát tesz a cukrászda mosdójában. Van minden karkötőt, jótékony célra fogok felajánlani. Vörös Marti tér, ott vagyunk, tehát holnap Csabi jön a kívánságműsorral, 555-55-00, ez a telefonszám, holnap reggel jövünk. Szevasztok! Ciao, ciao.